The security panel let out a mocking cackle. I'd need the right code. Szia, Letti. Mi a helyzet, hogy vagy? While looking for Alex, I had ended up in the middle of a big-time crime operation. Mi újság, hogy vagy? Save me, man. What's going on here? A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere. We need to get help. I can make the call from the control room one floor up. Can you take me there? Sure, sounds good. Follow me. Játszogatok? The power to the rail had been cut. I'd have to get it back on to get the train moving. Rég nem játszottam ezzel a játékkal, aztán... Csak végig kéne játszani már. Hey, where are you going? The control room's up the stairs. Esetleg up the stairs, uram. Home free. This way. Hey, look out! Oh. Szia, Renkon úr. Mi a fasz? Na. Úgy van Max Payne-ben, hogy amikor elkezded a gémet, akkor végig kell vinned egy bizonyos nehézségi fokozaton ahhoz, hogy tudd a következőt nyomni, szóval ez így kb. Az alap, de amúgy ez a játék, a Max Payne így az alapfokozaton is nehéz amúgy. Dual Beretta, na ez a jó. Ez a jó. The train lit up like a Christmas tree. The power was back on. Geci jó vibe-ja van ennek a game-nek, amúgy kurva fasza. You're going old school. Of course. This is one of the best games ever. This is like, it's a must to play this game every 2 years, or I don't know. Ha. Hoppácski. Másik irányba kell menni? Yeah. I mean, the story is really nice.
like how everything's connected. You basically have to read the comics before you start the game, before you start playing every map. It's really good. It's really nice. Hello, Kraven. Nem is erre kell jönni. Na várjunk. Kurva anyád! Csak Benji. Már fönn voltam. Már voltam fönt. Már voltam, csak nem tudom, hogy hol kell átszökni. Nem. Nem is erre kell majd. Szia Chester, szia Benji. Mi újság, hogy vagytok? Ja, erre kell. Basszom. Ha nem, max megdöglöttem. Megdöglöttem? Szia Klárvéka! Mi újság, hogy vagy? Nem erre kell menni. Soti nagyon beteg amúgy. Suffering? Azzal nem játszottam. Lófasz. Gecire unatkozom, gecire nincs kedvem semmivel se játszani, úgyhogy ezzel fogunk játszani. Az igazi férfiak játéka. Szia Roland! Szia Bence! Szép estét nektek is, köszi! Mi újság, hogy vagyunk? Csá Barnika! Sure, sounds good. Csá Barnika, mi a helyzet, hogy vagyunk? Soldier of Fortune 2 nagy game volt, azt végigjátszottam, az egyet is. Meg kedvem nincs játszani semmit, amúgy az a vicc ma. Ma nem tudom.
A sztoriról annyit ugye, hogy a Max Payne ugye ez egy New York-i zsaru, nyomozó, detektív, aztán megölik a családját, és akkor ezzel kezdődik a game, és akkor ezt próbálják kideríteni, vagy ezt próbáljuk a gamebe kideríteni, hogy ez miért volt. Régen, amikor kijátszotta az ember, nem nagyon nézted a sztorit, csak az, hogy menni kell az gyilkolni ezerrel. The train lit up like a Christmas tree. The power was back on. Ja! Azt hiszem Azt hiszem le kell menni és be kell kapcsolni és akkor át kell törni ezt a szart. Ugye? Jól emlékszem én erre? Valahol be lehetett indítani, nem? Jávő felé. Ja! Megvan. Elfogtott a napi szobában, megnézem majd. So much for being subtle. What the hell? Takarodjatok le. És azt hiszem itt a vége ennek a mapnak. Ja. The rusty door led to an abandoned part of the station, closed off since the early 40s. Something big was going down at Roscoe Street. Maybe that's why Alex had wanted to meet me here. Maybe not. One way or the other, I was gonna find out. Hát, a harmadik rész az azért zseniális, mert ha valaki vágja a Max Payne 1-2-nek a sztoriát, hogy van egy ember és ennyi mindent átél, akkor 45-50 éves korába egy kiégett alkoholista, drogfüggő zsoldos abszolút életszerű azok után, hogy megölik a családodat, meg gyerekedet, stb. Amúgy geci jó szerintem a 3 is. Ugye ott Brazíliában egy zsoldos gyakorlatilag, egy személyi testőr. Már nem is tudom, azt nem játszottam végig amúgy. Szia Csabi bácsi, szép jó estét. Újság, hogy vagyunk? Jaj, de vicces ez! A hangeffektek nagyon állatság. A hangeffektek. What was that? Miért a földet lövött a paraszt? Felkiáltó. The door had been welded shut ages ago and the bomb was missing a detonator. Detonator. Ne lőjük le a poént.
faszom lő? Mi a fasz volt ez? Semmi lőtt rám. Ideig. Éduá? Nincs kedvem semmihez. Mondtam, hogy tökéletes nap lesz arra, hogy megspénezzünk. Te nagy trükköző vagy a kurva anyád! Te szemét állat! Miért nem haltál meg egy sotiba? Te kis köcsög! Szia, Savior! Milyen helyzet, hogy vagy? Dual Beretta annyira jó. Wow, zé! The door had been welded shut ages ago and the bomb was missing a detonator. Igen. Palóc get right. Vald meg ennyien. Csász, Silver. Jaj, a legnehezebb fokozat nagyon kemény. Gyakorlatilag ott van olyan, hogy egy lövésbe meghalhatsz. De Degla nagyon kemény. Az miért tudod sebezni? Anyád, baszom! The bank robbers scored lay on the table. The bank robbers have been after Acer Corporation bonds. Ennyi ammó van. Nem sok. Így az elején alig van pár fegyód. Aha. We come to you now live from the crime scene. Who is this? Right back at you. This is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. You are to cease your criminal activities and surrender immediately. Sure thing, Jim. Me and the boys have been talking and everyone's real sorry. They'll never do it again. What the hell is this? Being placed at the scene of a bank robbery will Click. tip the odds in my favor. Aha. Dum-dum puska. Lefűrészelt. Ja, faszom van! Igen. Ajaj. Jó, szerintem nem erre kell jönni. Kecire nem erre. De akkor, hogyha nem erre, akkor miért van itt erre egy járat? Itt nincs semmi. Inkább akkor kellett volna csekkolni ezt a helyet, amikor itt voltam. Szia KXBT, mi a helyzet, hogy vagy? Silver úrral mi a helyzet, melózol?
Doolies. Vicces ez a zene. Ja, az, hogy mennyi ammó van, azt pont jobb alul mutatja, hol van a kamera, igaz? The bank robbers had left their tools on the table. Judging by the detonators, the crooks had bought enough explosives to send Lady Liberty into orbit. Nem lehet jó helyre rakni, mert valamit mindig kitakar. Anyádra dob gránátot, te féreg. Nem tudom, ez 2001-es játék, de kurva menő, hogy ezek meg vannak csinálva, szerintem. Hold it. Max, Jesus, you almost gave me a heart attack. I nearly shot you. Alex, I'm glad to see you. Szia, Jakabón úr! There are more corpses here than at the city morgue. Jó újság, hogy vagy? Hát igazából ez egy Steam-es verzió, és itt már lehet 1920-szor 1080-ban játszani, szóval ezért néz ki ennyire jól. Régen 800x600, meg 1280x1024, az egy kicsit máshogy nézne ez ki. Itt van egy cselszövő. És lelő és elszalad. He was dead. I could tell by the empty, accusing stare of his eyes. Edzés utáni sziki-szaki? Akkor pont legjobbkor jöttél. Max Payne-re. Igazából azért lett ugye ide alulra rakva a kamera, mert így kitakarja az ammót, de ugye középre azért nem tudom rakni a kamerát, mert amikor véget ér egy chapter, ugye akkor jönnek a képregények, és ott az kitakarja a képregényt. De így kb. Ez a legjobb megoldás. Anyád! Nagyon szépen köszönöm a Na ezért 210. robban is a maradék bitem. Nagyon szépen köszönöm a 210 bitet. Aha, mehet a Max Payne hype vonat. Go! Aha, jó kóla. Régen mennyit szórakoztam ezzel. Valami, amit ki lehet nyitni, nem? Ja, most zártam be. Fasza. Ez annyira jól meg van csinálva. Ez a New York-i belváros. Alex had kept me relatively sane for the past 3 years. Now I didn't know how I felt. Somehow he had stumbled upon something big and ended up stepping on Jack Lupino's toes. The American Dream. Lupino ran his racket of sex, drugs, and contract killings from a sleazy hotel in a slum block of tenements. The NYPD was closing in. I could hear the sirens. Their wail was a crescendo.
Lupino thought he could get us by taking Alex out and leaving me to take the fall for it. All he had gotten was my attention. I went for the hotel first. It was a sad old thing with flickering lamps and faded colors, cheap mobster punks and tired-eyed prostitutes. I walked straight in, playing it Bogart, like I'd done 100 times before. The place was run by a couple of murdering mobsters with shark smiles. The Finito brothers. Ladies and gentlemen, it's the pain in the butt. Pain to the max. You're killing me. Did you make that up yourselves, or you get some wino downstairs to come up with it? Don't answer that. A rhetorical question. I got something for the boss. Lupino around? That kind of depends on who's asking. Who's asking? Swap plan. Don't answer. Don't answer. How do you put it? Rhetorical questions. Lupino ain't here, but he said bye. Lupino wasn't in his cheap hotel. Instead, I ran into Kurva jó. the brothers. My cover had been blown. The door slammed shut behind me. And then I was dodging bullets like raindrops. Pain to the max. Yo, spot. Gotta keep them off. Kurva anyát a paraszt. A letter on the desk caught my eye. I had met Lupino only once. The gangster ran all his rackets through his right-hand man, Vinny Gagniti. Gagniti was a high-strung whiner on the verge of breaking apart, like an overamped Energizer bunny. He had the brains to run the business, but he lacked the balls, always falling short, taking his frustration out on underage addicts and call girls. The V deal goes down at your hotel. Jack's exact words. Quote, Vinny, you're in charge of this one. Unquote. Rico Muerte's coming to see it through. Anything goes wrong and everybody's gonna get dead. Goes double for you. Treat this guy real good. Anything he wants, you give him. Don't screw this up or you're finitos. A V deal meant added Szia, crackes kutya. Jó újság, hogy... thugs with itchy trigger fingers. I'd seen nothing coming in, but that didn't mean it hadn't been there. Rico Muerte was a regular Kaiser Soze, a spook story told to keep the apes in line. 313. The Finitos had scribbled Muerte's room number on the note's margin. CDST. Jegyzet. Én most Getting out was not going to be easy. The staircase was locked and the elevator had been busted for a decade or more. Így szórakoztam én ezzel régen. Jaj. Hát ilyen rezgős kúróágy. Én elengedtem már a Diablo 4 bétát, úgyis geci sok minden meg fog változni, mire kijön a game, aztán elég volt a Necromancer, a Rogue, meg a Sorcy. Barbárba is kicsit belenéztem, de a druidához már nem volt lélek jelenlétem, hogy elkezdjem, mert mondták sokan, hogy nem jó. Szóval én most le is töröltem, aztán fölraktam a Dotát. Értem.
Ez, hogy jaj. V-head junkies could go off without a warning. I had to be careful. Szép hernyós tű, itt van Mari. Max Payne. Geci nagy. Mehet majd az üvöltős ott a Csabibával. Ja, Gergő. Persze, hogy a régi, a Max Payne ennyi. Jó kúróság. Csá, Ferenc úr. Régen is bekapcsoltam az összeset, persze. Olyat csináltam, hogy amikor drogosok ülnek a tévé előtt, kikapcsolod a tévét, azt megőrülnek. Meg volt, hogy nézték a tévét, azt így kilőttem a tévét, amit néztek. Azok a felbősültek, az neked jöttek. Vicces. Nincs kedvem semmihez. Sajna ma is felkeltünk, Ferenc úr, úgyhogy legalább Max Payne-ezünk. Nincs máshoz kedvem. Na, szép hernyós tűk. Kúrós ágyon. Nem a killeket, hanem lehet ilyen slow motion módot benyomni. Jobb klikkel. Ja, bullet time, azaz. Jobb klik, és akkor mehetsz slow motionba, amíg a kis homokórád le nem telik. Geci menő. Nagyon menő. Imádom. Zseniális. Cool. Anyád, de befostam! Honnan faszból jöttél elő? Ja, igen. Our investigation had turned up nothing to link Angelo Punchinello, the head of the Punchinello family, to Valkyr. All tracks had ended with Jack Lupino. Igen, a csapda. Voltam, hogy meghaltam benne. Was the first hint that the Kingpin knew what was brewing inside his syndicate. The trouble you got into after the Chicago screw-up. The Punchinello family bailed you out. You have been waiting for a chance to pay us back. One of our trusted boys has a monkey the size of King Kong on his back. We need your special skills for backup on a major deal. Húzni, micsodát? A few hundred bullets back. I was already so far past the point of no return, I couldn't even remember what it looked like when I had passed it. Legyen hangosabb? Tudok, persze. Effekteken vagy a zenén? Gondolom inkább az effekteken. Talán így jó lesz. What the? I think I died. I think I'm dead. I think I'm died. I think I'm died. I think I'm dead. Think I'm dead. Da. Oksa. Something, get up!
Kaptad a skadudlét, hülye gyerek. Erre mire rájöttem régen, hogy ezt így kell megoldani. Nem így kell? Vagy a molotovval? Nem ezt kellett lerobbantani, hogy le tudj menni? Na várjunk csak. Lehet, hogy elbasztam a gránátot. Máshova kellett volna? Ezt nem kapcsoltuk be. Nagyon fontos. I didn't want to know what had happened here. It was not a pretty sight. Ez csak ilyen easter egg-es szoba. Jaj, rendőrség! Nem kell valahol liftezni? Csöcsök. Nem áll, hogy csak szimplán kilőttem sotival, a gránátot meg odabasztam. I thought it was a bomb for sure. I think I died. I think I'm dead. The hooker had left her diary on the table. The hookah. The diary belonged to a Egy hooker kurva named Candy naplója. Dawn. The read would have made a vice cop blush. Candy Dawn. Had talks with the mystery hag over the phone again. Sent her the latest one-eyed Alfred tape. As long as the hag keeps paying for the tapes, the old man could come every day for all I care. She had a nice sideline, making secret X-rated flicks of her clients and selling them to the highest bidder. It would get her killed if her V-fix for the day didn't do it first. Szép kúrókéró. Kazetták? Amerikai pite 1-2. Itt a kalsó. Nyomd le a bullet time-ot! Go get him. No, wait, you go get him. You go and get him! Mi a fasz? Elővenni a duelist. Nem, azt hiszem néha, hogy meghaltak már. American Dream. The old service elevator rumbled down to the bowels of Jack Lupino's hotel. Petkények. Szép mosókony. It was freaking crazy. The cops were doing a full-scale siege next door. More traffic than rush hour. I mean, bleeding. Ja, elkezdtem ezt, hogy játszok, vagy biztos megyek warzone-ozni inkább. Jó éjszakát! Maradjunk annyiba, hogy ez jobb játék, mint a Warzone. Nézzük, mi A megy winter össze. storm warning is in effect in the whole tri-state area, as both freezing rain and heavy snowfall continue. Many roadways are already closed, and people are advised to stay indoors. The severe blizzard has ravaged New York for 3 days now, with no end in sight. We'd been snowed from the start in the Valkyr case. The forecast said there was plenty more where that had come from. But the snowbound city was on my side. Less chance of innocent bystanders getting caught in the crossfire.
Szia, Matthew! Milyen helyzet, hogy vagy? Hát persze sokkal jobb. Jó éjszakán! Megvan a 2 is, 3 is. Half-Life, igen. Exhibit number 1, a newspaper. A dead man tied to a chair lay on the boiler room floor. Az öreg Vinny Captain Gognitti. Baseball Bat Boy has an unbeatable track record in superhero death matches. But a 6-pack of root beer gets me every time. The murder weapon was a baseball bat, now lying in a pool of drying blood next to a newspaper folded open on a Captain Baseball Bat Boy comic strip. Az öreg Vinny Gognitti. Take vampire movies. Why are they always set in L.A. or Menjünk egy kicsit dúlizza. Ja, itt vannak ezek a mafiózók. Chill with the guns. Trust me, you don't want to piss Muerte off. Gentlemen, let's do business. Green for green. Here's the green-eyed angels. Amen. Jó éjszakán! A lifetime ago, this would have gone down as a narcotics arrest. There was a key on the table. Fél évet. Ja, meg a Colt Commando. Van benne ugye Colt, ugye az M4, MP5, Dual Ingram, ugye? Én Shottizi szeretek nagyon. Two mad dog killers, ready to murder each other. They step into the next room, and I'm thinking, now they're gonna do it. But no. They sit down in front of a TV and solve their differences with a kung fu fighting video game. I tell you, Candy, I was so depressed, I strangled them both with the video game cables. Oh, Rico, you're so bad. I am, ain't I? Aha. Ott egy túrós fagyira meghívta a hölgyet. Rico Muerte, big-time hustler. It's that cop. Muerte went for his gun. Do something. Kurva vagy! Sült kurva! Szia DST, szia Ubizor, hello mindenki. Én is jöttem. Épp ment volna túrós fagylalt. Miből van ez a rierony? Na végre. Kérem a jussomat. Letolt gatyával ez a buzi.
annyira menő ez a slow-mo fight. Hát teli szartad a pencedet, öcsi. The antique switchboard was still in use. There was an old telephone switchboard in the back room of the reception area, the kind that made phone tapping child's play. It wasn't hard to picture a fat pimp sweating with headphones on, listening to his hookers talk dirty and fake orgasms over a web of party lines, the blood veins of New York. Right now, there was a different set of moans and groans going on. Boss, Corneli, it's Max Payne. He came, started capping us. He killed... Are you freaking kidding me? He's just one lousy cop. You better be freaking kidding me. Whack him. What's the freaking problem? Hello? Answer me. Hello? The word was out. A deadly virus released into the city's corrupt circulatory system. Something wicked this way comes. Max Payne at large. Mi a faszom? Föntről kell bemenni majd, ugye? Ha jól emlékszem. Aha. Valaki láncdohányos. Félkarú rabló. Passzíven anyád. Na. Anyád, de befostam. Igen. De itt a dohányboltba szentesi alkoholisták bemennek kaparni egyet. Hogy hát ha aztán nem jön be, akkor jó van, akkor nem jött be, akkor adj egy mátyás keserűt, azt elmennek. Ja, itt kell kinyitni az exitet. Turn around, walk away, blow town. That would have been the smart thing to do. Guess I wasn't that smart. Lupino's tenement buildings were a seedy hangout for all kinds of sleaze. A liquor store, a pawn shop, a laundromat full of mobster bookies and loan sharks. The list went on. The how and why of it was a mystery to me, but they knew I was a cop. They knew I was coming, and they were going to get real trigger happy about it. I got to see Lupino's hangout all lit up. A bomb went off, turning snow into liquid gold. A pillar of fire lifted the remains of a car straight up into the air. The flames were highlighted on the hood of a black Mercedes-Benz as it coasted down the street real slow, as if the driver didn't have a worry in the world. I got a good look at the man riding shotgun. It was Vladimir, the head of the local Russian mob, the fly in Don Punchinello's soup. The ringing in my ears was the sound of a mob war being waged. Rendszám vodka. Orosz mafiózónak a kocsia. Mit nem ad? Another bomb exploded inside the closest slum building. It was a lucky break. The goons inside were spooked, but luck always came with a price tag. More bombs could still be ticking inside, and the cops would already be on their way.
Jack Lupino's suite was on the top floor. At least it used to be, before the explosive makeover. I don't know, man. What the? Passzíven az anyád. Te szemét. Hedusgálnak dual ingram? The headlines were a depressing read. The headlines were screaming bloody murder. The storm was a screaming duet with the approaching prowl car sirens. It was all a scream when you were down for the count and wanted for murder. Annyira imádom ezt a bullet time-ot. Király. The whole building was rigged with explosives. Bocs, fasz! Nem akartalak megölni. Igen, krokodil drogos. Keci jó zenék vannak amúgy ebben a gameben. Miért illik a szituhoz. De miért sem ez... Ja, hogy itt is bújik a haverod. A kurva anyját neki. Keci jó ez a zene. Annyira illik a gamehez. Ingramon már van. Dualies. Igen. Cold Commando. A beaten up phone in the entrance hall was ringing. It could have been just a junkie in need of a fix, but it turned out to be something more sinister than that. Am I speaking to Mr. Payne? Who wants to know? My name is Alfred Wooden. You must hurry. The police are on their way. Tell me something I don't know. They know you're there. How? And what's it to you? I will contact you again. Klik. Kurva jó ez a képregény. The cops arrived, sirens singing in the off-key harmony of a manic depressive choir. I had a few minutes while the SWAT team would go through their usual routine. By the time they busted in, I needed to be long gone. Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. Drop your weapons and come out with your hands above your head. Ja, majd biztos kijövök. Jack Lupino's suite was on the top floor. At least it used to be Most before előről the explosive kezdődik. makeover. Elfelejtettem menteni. Elfelejtettem, hogy ha nem mentek, akkor ez lesz a jussom. Hogy lebaszott? Azt a The kurva. headlines were a depressing read. The headlines were screaming bloody murder.
F5 quick save, ugye? Mit gondolnak? Ki nyitott ajtót? Mikulás? Ja, hogy ti ennyiben nem haltatok meg. Nagy királyok vagytok, fasz gyerekeim. The whole building was rigged with explosives. Meg se láthatott még. Geci jó ez a zene amúgy. What the hell? Hogy bájd az Ingramot. A beaten up. I needed a key to get past the locked door. Someone had left a letter on the counter. Suddenly it all made sense. The bombs, the Russian mob boss making an appearance in person. Gagniti was his usual self, all talk and no walk. After our hit, the Russian has only a couple of guns left, and they can be bought. There's no freaking way he has the guts to try anything after that. As it turned out, the Russian had plenty of guts. One thing you could count on, you push a man too far and sooner or later he'd start pushing back. Hold it right there. Payne, this is your final warning. Surrender or we'll be forced to take action. Bazd meg anyád. Nincs itt a kulcs amúgy sehol? There's a key on the shelf. Viszlát! Jól emlékeztem, hogy ott a kulcs. De nem akarsz amúgy meghalni? Fasz gyermekem. Jöha! Te csak úgy így dobálgatsz gránátokkal. Igen. Spot. Hát már megint jön a fasz. Pedig kaptak skadud le flikkeket. Anyád. Quick save. Mielőtt csávába kerülnénk. Miért bújtok el, szemétgyerekek? Te csak loungingolgatsz, vagy mi a fasz? Ezt nem lehet rezektetni, ezt az ágyat sajnos. Ezt kell kinyitni, nem? The American Dream. The bombs had destroyed all the stairs up to Lupino's office.
the alternate route led there by way of adjoining rooftops. It's never been this cold. Never ever. It's like the skies. Mondjuk télen pólóba, meglepő, hogy télen pólóba fáznak. Drogos Jancsiék. Lefagy a seggem, azt mondja az öreg. Ez hogy lehet? To get to the roof, I'd need to get to the elevator through the locked door up ahead. Igaz. Imádom a fütyülő banditákat. Ezek leszarják, hogy itt megy a... De csak így! Luigi's Laundry. To get to the roof, I'd need to get to the elevator through the locked door up ahead. Ez van bezárva, igaz? Pizza delivery. Never seen you before. Buzz off, Joker. Na akkor. Meguntalak titeket, buzikáim. Szobd le apád. Hey, No, don't shoot. You know the clowns at the laundry? Me? No. You're no good to me then. What? No, the laundry, yeah. I know him, yeah. Get me in there. Okay. Előre, hercegnő. Ez is át fog baszni. It's me. Open up. Let me in quick. Not so fast. The password. John Woo. Come on. Okay, John Woo. All right. Come right in. It's a trap! It's Payne! Again. It's a trap. It's Payne. Doolies. Követelem a jussomat. Ugye, most kulázik. Kijön kulázás, azt lelövöm. Nézzük, mi megy a televízióba. New York City is in crisis tonight, with reports of Valkyrie-related gang war in the streets of the Bronx. Apparently, Max Payne, wanted for questioning in connection with the slaying of a DEA special agent earlier tonight, is waging a one-man war against his former partners in crime. Among the listed casualties so far are notorious mafia members Joey and Virgilio Finito, as well as Rico Muerte, himself a fugitive from the law, and a suspect for several murders in the Chicago area. The NYPD has been placed on full alert. A citywide APB has been put out on Max Payne.
Deputy Chief Jim Bravura has promised to take whatever steps necessary to bring him to justice. What those steps may be remains to be seen. For NYCNN TV News, this is Kira Silver. Viszont! Szia Pablo! Szép estét! Neked is kösz-kösz. Mi a helyzet, hogy vagy? Bazd meg anyád! Thank you! Köszi! Nem erre kell. Feszítő most, aki kell baszni az ajtónak a léceit ott fönt. Vagy vissza kell jönni ide? Jó kérdés, mi? Egyszerre elfelejtettem már. Nem lehet felugrani, ugye? Úgy emlékszem, hogy nem. Gonna hurt ya. Valamire nem figyeltem fönt. Valamelyik ablakba kell kimászni? Na itt hát ez... Esetleg what the hell, uram? Ebben a játékban azért még kellett logikát használni rendesen. Gyerekként mennyi időbe telt ezekre rájönni? Azt a kurva amúgy. Doolies. F5, mielőtt lefordulok a székről, ugye? Hello? Nem kedvesek ezek az urak. It's always red or blue in the movies. So green? Szerintem ők most nem boldogok. Ez kurva nagy robbantós Lajoség. It's always red. It's always baszom anyám.
Sniffing the violet from bottom. Big save every fight után. Ez még a legkönnyebb fokozat, és itt is egyhitelhetnek amúgy, nem? Nagyon nehéz a játék. Nagyobb nehézségi szinten amúgy. Geci nehéz. Tényleg egy pisztolya is akármelyik egyhitelhet, hogyha nem tudod, hogy kéne mozogni. What the hell are you standing around here for? They're bombing us. What are you doing? You're doing... Vinny got needy. Just the man I've been killing to see. Payne? Freaking fed! I knew from day one there was something screwy about you. What do you think you're doing? You're a freaking cop. You ain't got squad on us. You can't just come in here waving your piece like it meant something. Yeah! Oh my god! Oh god, you shot me! Ah! You're dead, Payne! What the hell are you waiting for, you apes? Kill him! Kill him! With pleasure, boss. Gagnidi bailed. I made like Chow Yun fat. Geci jók ezek a szövegek ebben a gameben amúgy. Az egész fasza. Az egész jól ment most. Olyan faszom volt. Ez annyira vicces, ahogy beszél, azért ezt meg kell hallgatni még egyszer. Vinny got needy. Just the man I've been killing to see. Payne? Freaking fed! I knew from day one there was something screwy about you. What do you think you're doing? You're a freaking cop. You ain't got squad on us. You can't just come in here waving your piece like it meant something. Yeah! New York-i slang zseni amúgy. You shot me. Ah! You're dead, Payne! What the hell are you waiting for, you apes? Kill him! Kill him! With pleasure, boss. With pleasure, Gagnidi boss. bailed. I made like Chow Yun fat. A crumpled letter lay on Gagnidi's desk. The letter was addressed to Don Punchinello, but Vinny had never had the nerve to finish it. Jack's gone voodoo. Just the other night, he shot Dino because he wanted to see what his brains looked like splattered on the wall. He's a freaking mad dog. We're running out of men and business fast. Gagnidi had been living in mortal fear of his boss. Jack Lupino was a psycho. Psycho. Vinny Gagnidi was running scared. He could run, but with a bullet in his stomach like a broken bottle of Tabasco, he was quickly running out of time. Hogy eldugta a zsebébe a He knew shotgun, who his Geci. boss was, and I wanted to square things up with Jack Lupino. Gagnidi would be moving fast. I don't know about angels, but it's fear that gives men wings. És erre kell menni most. Szerintem. Az öreg. Gagnidi hitched a ride. To catch him, I'd have to follow his lead. This was my second train ride of the night. The way it started didn't promise anything better than the last one. Freezing wind tearing at my face like sandpaper and razors, ice hard and slick under my hands and feet. And somewhere in the background, the wail of sirens, the city howling after me. New York sped by in fast forward. Dark rooftop water towers and a dead forest of antennas and chimneys, all a blur. When the train he was riding slowed down, Gagnidi made his move.
Aha, mint a cicukák. Talpra, ugye? Ő is? Persze! Cirkuszi mutatványos volt mindenki. Milyen bűnöző lett. Mindig megjönnek a haverok. Neked meg a kurva öreg anyádat basszák szájba. És itt van mellettem az öreg a sikátorban. Szakadok. Szia bum bum. Milyen helyzet, hogy vagy? Nagyon vicces volt. Ja, azt hittem itt is van valami ilyesmi. Igen. Megcirógattam ott lent az öreg Gognittit. Jól emlékeztem, hogy ezekben a ládákban van. Ez egy kicsit bugos a game. It's Payne! He's coming down the stairs! Shoot the bastard! Okay, boss, you got it. No problem. Mi folyik itt? Mi folyik itt? Mi folyik itt? Mi ez a bug? Mi ez a bug? Geci, szakadok! Hát ez zseniális volt. Jaj, a cutscene alatt szakadtak rám. Nagyon vicces. Menjünk gyorsan vissza. It's Payne! He's coming down the stairs! Shoot the bastard! Okay, boss, you got it. No problem. Hát gondolom Steam bug. Gondolom Steam-es bug. Steam-es verzió és cutscene bug. Okay, boss, you got it. No problem. Hold it. Csak szerencsé, geci sok sütnivaló. Egyből mentés, bazd meg! Egyből. Szép tetején lévő kosárlabda pálya. Aj, kurva anyád, bazd meg. Ja, fasz volt ez. Megint cutscene. Bazd meg anyád.
Te még mindig nem véreztél el, te buzi? Kurva öreg anyád. Kis köcsög. Kis faszopó. Faszopó kis vinigognitti. Szép sorompó. Fú, de befostam, bazd meg! Anyád! Got him down. Már nem tudsz ugrani, te fasz gyerek. Ja, biztos Rich. Esetleg Rich uram. Persze, jöjjünk le kicsit tévét nézni. Nowhere left to go. We are very close to capturing him. You'll get a full statement then. Right now, I've got better things to do, ma'am. That was Deputy Chief Jim Rivera from the NYPD with no further comment at this time. Apart from his suspicious food habits, I figured Bravura to be one of the good guys. Fate had just dropped us on different sides in this. But when it came to capturing me, he was way out of his league. I had already ditched the cops a couple of rooftops back. For now. For now. Miközben ugye üldözünk valakit, az a legjobb dolog, hogy kicsit üljünk le tévézni. Ha esetleg valaki nem tudta volna. Nem ugrasz sehova, ugri-bugri. Hát ez nem volt jó ötlet. Nem számítottam ennyi fiatal emberre itt. Ez miért robban ilyen gyorsan? Nem. Ja, hogy én maximum vagyok. Elkapni! A fasz! Halló? Halló? Hát itt mindenki egy isten. A dörömből. Open, goddammit! Payne! I'll kill you, you lousy freaking... Remélem megégek abba. Jó van, akkor bassz szíven az anyádat, te buzi. Így jobban jártam. Hát
Végre jártam jobban. Itt mindenki ilyen spot nader amúgy ebben a gameben. Quick save. Hát ez kurva vicces ez a game, olyan jó dolgok történhetnek meg benne. Open, goddammit! Open goddammit! Payne! I'll kill you, you lousy freaking cop! A freaking cop! Jó éjszakát, faszok! Ti nem játszotok jól. De most én se. Lőjetek le, tessék, kurva anyátokat. Tudtam, hogy kijössz a féreg. De slow-mo-ba is lelőnek. De mi a f... Lőj le! Na, tessék, lőj le, lőj le, lőj le. Látod, ő nem talál el. Haló? Gagniti ran out of steam in a dead-end alley with steam boiling out of the sewer grates like all the fires of hell were burning high beneath us. It was shakedown time. Where's Lupino? Screw you! Bad start, Vinny. Ah! Police brutality! I rate pretty high on that. You can't just hurt me in cold blood! Just keep telling yourself that. Ciao, Baloo. Listen good, Candyman. I'm not gonna be anybody's fall guy. I wanna know where your boss is hiding. Jegyzet, There hogy was no vagy. glory in this. I hadn't asked for this crap. Trouble had come to me in big dark swarms. The good and the just were like gold dust in the city. I had no illusions. I was not one of them. I was no hero. Just me and the gun and the crook. My options had decreased to a singular course. Elhiszem. És ugyan. I'll tell you, just don't hurt me no more! Lupino's at Ragnarok, the nightclub! Book me! Take me in a home into the freaking jail! Akkora már, hogy van egy ilyen klub, és az a neve, hogy Ragnarok. Geci, hatalmas. Your rights will be read at your funeral. American Dream. Ragnarok was Lupino's private nightclub, a den of drugs built into an old theater. I knew what waited inside. V-head junkies ready to explode in random acts of senseless violence. And Lupino's goon squad, the worst stone-cold killers this side of hell. Jogos, Ferenc úr. Ragnarok was as inviting as a headache, flickering and flashing to a machine gun beat. The belly of a nightclub was a gothic theme park that began with bondage games and led to the nasty stuff from there. As subtle with its dark message as a cop killer bullet through the heart. Like father, like son. Just like Jack Lupino. Kérem a pénzt. Itt nem tudtam amúgy gyerekként, 10-15 percet pöcsöltem, mire rájöttem, hogy ott igenis van egy ilyen security kar, amit le kell húzni. És akkor hol is nyílik ki a titkos bejárat? Vagy az még nem az a rész? De itt van. De befostam, itt van a titkos bejárat. The book had never been a bestseller.
Given the setting, I was surprised to find that somebody had been passing time reading. The paperback was entitled The Age of Murder and Storm. The blurb on the back mentioned Norse mythos and Ragnarok, the end of a Viking world with a terrible winter that covered the earth in ice, when vile crimes were rampant and all humanity lost. I could see how somebody impressionable might get it into their head that we were at the end of time. I was also beginning to see what the nightclub and its owner were all about. Néha ilyen is kell, Balú bácsi, aludni egész nap. Én is aludtam este 6-ig. Geci fáradt voltam. Az biztos. Ez, hogy vatta. Geci jó ez a game. Meg a sztori is kurva jó a végén. Meg ezek az apró részletek a gameben nagyon menő. Ez az egész. Hogy ugye a feleségét megölik, és van ez a drog, amit nyomatnak New Yorkba, ez a valkűr. És akkor ugye ennek a helynek is az neve Ragnarok, ugye? Nagyon menő, nagyon kurva jó ki van találva. Nagyon jók a képregényes részek. Anyád, de befostam. Basztam. Nincs painkillerem, geci, ezt safety-be meg kell csinálnom valahogy. Slow-mo-ba. Jól kiadta a safety. Hova megy a golyó? Kéne valahonnan painkiller. Miből van ez a nightclub, Getz? Books on the occult had been piled on the table. The room was stacked with light reading, such as Necronomicon, Witchcraft, and Paradise Lost. Old exotic titles like Malleus Maleficarum and De Umbrarum Reini Novum Portus. Books with pentagrams on their covers, all dealing with the occult and the infernal, lying between stacks of horror videos and a couple of Ouija boards. The only thing I could take seriously was the thought of Lupino taking it seriously. He had been spending a lot of time getting intimate with the guy downstairs. A painkiller. Azt a kurva, hogy begurult az öreg. Képregényes részeknek olyan jó vibe-ja van. Nagyon eltalálták ezt a gémet akkoriban. Bazzeg, egy lövés vagyok. Durva, hogy ez a game 2001-es. Ó, van game save. Csak megoldjuk ennyivel. Valahogy. Tudom, hogy erre kell menni, de hát ha van még valahol easter egg-es painkiller. Azt hiszem itt van valami. De finom!
On thoughts of the final wish, new era? What do you mean? I don't understand the question. We played like shit, they were better. What's the thoughts? I mean, I hate playing online because we always lose the finals, even if we are in the finals from the upper bracket, because we win the upper bracket final and then we have to wait 2 weeks or more than 1 week to play the to play the actual final. Everyone is delaying it on purpose, and I fucking hate playing online in COD 2 because we are winning every fucking LAN in the game. So I just don't like playing online. I don't give a fuck. But it's gonna be good for the upcoming COD 2 LAN, which is gonna be in May in Budapest, so I think it's fine. We should have won Downville and then it would have been over, but we played like shit, so we fucked up crucial things in crucial rounds. We let them get back into the game on Downville. Should have won like 10 rounds on Axis, to be honest. That's it. It's fine. Sometimes you win, sometimes you lose. Just, that's it. Gonna be good for the LAN. What we have to work on. Lesz egy nagyon beteg rész majd, nem akarom, nem is spoilerezem le, de annak annyira durva horror vibe-ja van annak, nagyon nyomasztó. Szerintem akik játszottak régen a game-vel, azok sejtik, hogy miről van szó, de akik nem, azoknak jó meglepetés lesz majd. Hát az nagyon kemény, igen. Főleg akkoriban, 2001-ben voltam 7 éves. És ez a game még mai napig kurva jól néz ki. Úgyhogy 2001-es. Geniális. Story, a cutscene-ek, a képregények. Long gonna be exciting, yeah. Renkon moderátor törölte. Renkon... Micsoda? Ja, a saját üzenetedet törölted. Azt hittem már valaki beírt valami hülyeség. Az jó amúgy. Én nem is értem, hogy miért nincs ilyen lehetőség. Ja, ahhoz képest, hogy akkoriban milyen játékokat adtak ki, ez nagyon-nagyon jónak számított. És még mai napig is, hát nem nagyon mondanám pixelesnek ezt a játékot. Oké, hogy ez egy Steam-es verzió, meg van oldva, hogy 1920x1080-ba tudjad játszani. Mert nyilván régen 800x600-ban nem így nézett ki a game. De zseni a game. És amúgy majd azt hiszem, vagy jövőre, vagy valahogy 2024-2025 körül majd terveznek a Max Payne 1-2-3-ból HD remastert csinálni.
Köszi, Martin. Melyik kart is kell lehúzni, hogy itt átvezessen? Ja, itt van fönn. Nem itt? De. Kurva anyádat, bazzeg, mitől sebeztek le ennyire? Jó is, hogy amúgy lehet törölni saját üzenetet Twitch-en, mert eddig nem lehetett. Ez is mennyire király. Nagyon poén. Amúgy tényleg vannak benne olyan részek, amik nagyon nyomasztóak voltak gyerekként, hogy úgy hatottak. Tök sok olyan van, hogy tök sok olyan rész van benne, hogy nagyon gyerekként nagyon megmozgatta az agyadat. Ezek a logikai dolgok, hogy mit hogyan kell. Meg tök királyul meg vannak csinálva. Meg ezek a háttérzajok, hangeffektek. Nagyon király volt ez régen. Még most is király, ugyanúgy. Nagyon élem ezt a gémet. Jaj. Na most jön, el kell menni ezekhez a... The backstage area led to Lupino's inner sanctum. The hot air inside was like an invisible wall, thick with incense and something else, a sickly sweet smell that made you gag. This was the rotten core of the Big Apple. Lupino lurked somewhere ahead, like a spider at the center of his web, waiting. The vapors in the air started to make my head swim. Torn pieces of a letter lay scattered on the sofa. Ez a nagyon beteg rész. Nagyon jó az a játék. Punchinello had threatened Lupino in writing. The note had been torn to pieces, bloody fingerprints all over them. Don't want you to think that one of my boys is not playing with a full deck. Shape up, Jack. We are running a business here. I'd hate to send the trio to strong-arm you. The trio were the Don's notorious henchmen. It was obvious that Lupino hadn't been intimidated by the threat. The flesh of fallen angels! Come to me all! Astaroth, Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Satan, Cthulhu, Lilith, Ella! Blood to you all! Secret living under the skin of reality. I've seen it. The corruption of flesh. Oh! I'm the wolf, yeah! I am the wolf! It's close. It's coming. You have come. A witness to the end of time. It's now! I will rise to her side! I don't need the words! I'm beyond the words!
Honnan a faszból került az oda? Ja, leesett. Már értem. A fasz. I had known there'd have to be a catch in it somewhere, and this one was the Empire State Building of catches. Lupino was pumped up and dying to go 15 rounds with a mutant alligator. And then he started this spooky monkey talk, straight from a bad dream. Mine. I have tasted the flesh of fallen angels. I've tasted the devil's green blood. It runs in my veins. I've seen beyond the world of skin, the architecture of blood and bow and arrow. Death is coming! She is coming, and hell follows with her. This is the twilight winter. I am ready to be her son. Her time is now, and all who stand in her way must die! Die! You'll die! You'll die! Now! All die! Oh! The wolf! Igen. When Lupino finally went down, Blah, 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 stay blah. that way. V was a bad monster. Turned them into friggin' zombie demons from outer space. I think he's dead already. Huh? And that's when it happened. But dead or not, you've got the wrong guy. In stepped this knockout femme fatale holding a gun to my face. I returned the favor. Lisa Punchinello. Lisa Punchinello was the Don's wife. Mona Sachs. Lisa's evil twin. Your safety's off, evil twin. You might hurt someone with that gun of yours. Lisa's the damsel in distress. I'm the professional. I'd blow you away without batting an eye. Sure, and you can check out my credentials splattered all over this joint. Jack couldn't have framed you. Not the state he was in. We're after the same slime bag. Angelo Punchinello's the one who murdered your friend and framed you with it. You know this for a fact. I've got my sources. I don't have a clue these days. I just shoot them as they come. Who put a contract on the Archfiend? This one's mine. I hate the guts of that sadistic wife-beater. Why not pool our bullets for this one? I thought you'd never ask. My finger was starting to twitch. How do you like your whiskey? I'm easy, as long as you don't try to slip me a Mickey. You're a real angel, Max. It was good stuff. Tasted sweet as honey going down. Nothing personal. Can't risk you going berserk and getting Lisa killed. Bedrogozott ez a kurva. The nightmare was always the same. Violent shapes moving in darkness, old and ugly. The killer's mad laughter was a riddle filled with wicked innuendo. Somewhere, the baby was crying. Ez a kemény. Így van. No, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry.
Ennek a résznek nagyon beteg vibe-ja van. Should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse. A comedian, huh? The pictures were filled with good old times. Mennyire beteg volt ez? Gyerekként ezt végigjátszani. Ja, bazd meg, én meg lecsúszok. Captain Baseball Bat Boy is my favorite. Még jó, hogy nem quick save-eltem véletlen. Gondoltam, hogy ott át kell ugrani. Ajaj. Csuszamlós ez a véres köldök zsinór itt. No, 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 please God, no. Slice them, dice them, shoot them full of holes, blow them to bits, vaporize them, disintegrate them. No matter what you do, they'll still be back, good as new. Michelle's diary. Michelle was working part-time in the district attorney's office. Her diary was open on today's entry, her handwriting all pretty curves. An army dossier found its way to my desk yesterday. Valhalla? Isn't that a Norse myth? Something about Vikings? I tried to tell Max about it, but he was busy, that cute frown on his brow. Guess it's nothing, just a mix-up at the courier service. From now on, I would always find time for her. It was a hollow promise. Too little, too late. Lay on the table. Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Murderer! You killed her! Nothing like that ever happens in the real world. I woke up in a bad dream. My head felt 2 sizes too small for my brain. Max Payne. I envy your name. And the killer was smiling.
Pleased to meet you. I'm Frankie the Bat Niagara. Niagara, as in you cry a lot? He had a baseball bat and I was tied to a chair. Pissing him off was the smart thing to do. Igen. Jó ötlet volt. Crack. Crunch. Crack. Jó ötlet volt beszólni neki. Nothing wrong with a little laugh now and then. Take me, for example. I love to watch cartoons. Cartoon violence is a fascinating thing. Let's take a break. I need to take a leak and maybe grab a cold one at the bar. Don't worry. I'll be back to finish this off. And then, it's checkout time. Checkout time. Play, you pay, you bastard. He swaggered out, and the door clanged shut behind him, locks clicking into place. Everyone makes mistakes. Mine hadn't been to crack jokes about the goon with the bat. He'd have cracked my skull regardless. It hadn't even been to trust a girl with a gun. I had blindly gone after the first bad guy on my hit list when I should have been aiming further up the ladder, at the head of the Punchinello family. Again. I couldn't bring myself to be pissed at Mona. Guess I had a soft spot for a pretty face. But when somebody decides to play baseball with your head, you tend to get sore. They had dragged me back to the basement of Lupino's hotel. I was beaten, bruised, and blue. I felt like the chair I had broken to get free. All I had was Niagara's bat, sticky with my own blood. Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them. Itt lesz a lopakodós Lajos majd. Csak arra lehet, ugye? It's Frankie's turn. We'll take care of it. Yeah, I know. Just I wouldn't mind having a... Hey, hey! Elfelejtettem, hogy akkor jönnek onnan is. It's Frankie's turn. We'll take care of it. What the hell? Kurva anyád! Egyből kell indulni, bazd meg. It's Frankie's turn. Hey, It's Frankie. What the hell? Faszomat menteni kellett volna talán és visszafordulni egyben. It's Frankie's turn. Yo! Faszom, de nehéz ez a rész, még így is. Milyen lett a legnehezebb izén? Kurva anyátokat! Megint meghalok. Faszom. We'll take care. Hey. De miért? Miért? It's Frankie's turn. We'll take care of it. Yeah, I know. Just I wouldn't mind having... Ezeket kell előbb elkapni? It's Frankie's turn. Yeah, I know that. Hey, Hát hova? Hova hadonászik ez a buzi? It's Frankie's turn. We'll take care of it. Yeah, I know. Just I wouldn't mind having a go at him myself. It's Frankie's turn. Yeah, I know that. I know. What the? És nem adja oda a fegyót, értem.
A Free Fire baseball ütő. Jaj! Szia Kisza, szép estén. Jó újság, hogy vagy? Ja, hogy te nem haltál meg. Jól van. Tudod mit? Kurd meg az anyádat. Persze, te belegugolsz. Az apádat felakasztották. Nem. Ja, itt mindenki eltalál, akkor 0 HP-n vagyok onnantól. Érdekes. Megütöttem a baseball ütővel. Megütöttem a 2 méterrel előttem álló embert baseball ütővel. Észrevettük? Ne! Azt is megütöttem a baseball ütővel! Vagy egymást lőtték? Ja, egymást lőtték. Jó van. Ez a Free Fire baseball ütő lesz. Ez kurva vicces. De nem már! Yo! What the hell? Hey, yeah. Hey, it's Payne. Persze, sapka. Rájöttek a Free Fire-emre. Gyere. Hold it. Megint megjött Ingramos Lajos. Persze lelövöm, bazzeg, komolyan mondom, elmentem, ahogy megölöm az elsőt. Kurva anyátokat. Igen, beszorultam én is a kanapé alá, meg az új konyhabútor alá. Kéne egy stepbro, aki segítsen. Ez nagyobb csáva, mint az. Egyetek már, bazd meg! A fasz! A fasz!
Nem lehet abba a KMC-be belesülni véletlen? Megpróbálok majd settenkedni. Csá, Kevin úr! Mi a helyzet, hogy vagy, kis barát? Imádnak fütyülészni. Jaj! Azonnal! Ja, hogy ti már itt szakadtok. Figyelni kéne a részletekre. Szegény Ferenc úr, jobbulás neki. Puszi a bokájára. Na jól van. Persze, kurva anyátokat. Bezárni az ajtót, azt csak beengedni a kopognak, igen. Azonnal menteni. Igen, túl könnyű, az tudkó. Bazzeg. 20 perceit szenvedek, lehet, hogy több. Ja? Megjöttünk. Bepálott a csöcsöm, az tudkó. Haló? Basz meg anyád.
Ja, te ekkora király vagy, meg te is. Zizzadtak királya. Csak ide. Ja, persze, te nullára lősz egy golyóval, hogy szoptasd meg anyád. Azt a parasztot. Aha, dudálnak ezerrel. Igen, a bőrkebét. Halló? Igen, maguk. Things were fast going from bad to worse. A policemanok meghaltak itt. Halló? Repnagyik? The men in blue had come and gone. They had decorated the place with chalk outlines and tied it together with yellow tape. The cops who had stayed behind were dead. Frankie, his boys, and I had the place all for ourselves. Bird home. Just forget about it. Just forget about it. Just forget about it. Just forget about it. That crazy witch, you should have heard her. She was a real scream when the boys caught her trying to cap the Don. Oh, that's freaking bad. To the trio? That's even worse than what Frankie's doing to that poor bastard downstairs. She's gonna take a long time to die. The mobster muscle on the phone was talking about Mona. Punchinello's trio were nothing but bad news. Csá, Milú. Jejzem. Hát megint hogy lőnek el? Crime scene. Szakadsz, az jó. Kurva anyját. More evidence that Punchinello did. The fact remains that all the victims so far identified in the Ragnarok shooting have been known criminals, many of whom had large doses of V in their blood. Reliable sources say that Max Payne was also among those killed, although no body has been recovered at this time. Reliable sources. That meant somebody thought the Mafia had me, didn't want the cops snooping around anymore. The body would be delivered to them barely recognizable. Case closed. Don Punchinello had the power to be that reliable source, which was no news. But his news was old news. A drognak a neve, amit terjesztenek ezek a kis köcsögök, az a Valkür. Don Punchinello had put a hit on me. De a menők úgy mondják, hogy V. And it had been important enough for him to give written instructions to Frankie about it. Max Payne should die like a dog for the trouble he's caused. Frankie, I know I can trust you to give this matter the dedication it needs. Csá, fakutya. Köszi a gifszabot. Jó újság, hogy vagy? Köszönöm szépen. Mert a hype-onat a Max Payne-re, vagy engem geci módát basztak? Szép amerikai alsó, oszkúma. Legnagyobb gémek egyike, mi a helyzet? Minden faszom? The hotel bar was fast developing quite a history. True to his words, Frankie was there, having a beer. Jesus Christ. Füge Frankie. How the hell did you get this? Got bored waiting. Thought, what the hell, we could just as well finish this here. Fine by me. This works out just as well. Kebit, szedd ide ki rendesen az aimpuncsokat. Mi esik ki a gatyájával? Ja, tárak.
Hát, hogy ezzel kell kezdenem. A füge Frankie. The hotel bar was fast developing quite a history. True to his words, Frankie was there, having a beer. Jesus Christ. How the hell did you get loose? Got bored waiting. Thought, what the hell, we could just as well finish this here. Fine by me. Fine by me. Just as well. Nem volt jó ötlet. Na, lőjél le! Azaz. Persze te előzt, buzi. Hogy behind az öreg. Thank you. You've been a lovely audience. Had enough? I don't play with girls anyway. Unfair! I spotted the tail as soon as I left the hotel. Igen, tulipán Big black Jimmy. Mercedes. Jani gogolag. I'd seen the car before. That time it had heralded impressive explosions. Vladimir was back. Bang. You're dead, Max Payne. I might have laughed if I remembered how. What's this supposed to be? Cops and robbers? Look, you want something with me? Get in line. Peace, man. Relax. You know you are a real news item, armed and dangerous. I am going to make you an offer you can't refuse. I've always wanted to say that. It's a bum rap. I've been framed. That's a moot point. Whatever you did or did not do, I'm sure you had good reason for doing it. Want to hear me out? I'm listening. Punchinello messing with V is bad for business all around. But that's not all. There is this guy, Boris Time, used to pull jobs for me. He's the captain of the cargo ship Charon. Now the bastard turncoat has gone over to the other side, Punchinello's. The ship's loaded with high-res cargo guns, my business. If Punchinello gets hold of that cargo, he's won and I have lost. And you'll have your work cut out for you. If you want to get to Punchinello, you will need heavy-duty persuaders. I am just the man to get them for you. Change the ship back under my flag, maybe pop 2 in the traitor Dime's head while you're at it. You'll get enough guns to start the apocalypse. You in or out? Let's get this show on the road. Vladimir was one of those old-time bad guys with honor and morals, which made him almost one of the good guys. None of us was a saint. The Brooklyn riverfront was a maze of rusty containers, sharp-boned cranes looming up from the snowstorm. On a night like this, you couldn't help but think of the dark army of dead men sleeping with the fishes, cement shoes in line. No Minotaur lurked in this labyrinth, but somewhere out there, on the clanking deck of his cargo freighter, the skipper of the Chiron was waiting, like the ferryman of the river Styx. Basszíven anyám. Csá, Krisztián. Milyen helyzet? Persze, kurd meg anyád! Na, lőjél a cigány gyerek! Te itt szakadsz, értem. Soldier of Fortune, ez nagy game volt. Én a 2-vel játszottam nagyon sokat.
Irigy egy game, az fix. Mit látnak szemeim? A porszívózás itt is kell. Hát a táj az vinnek számít amúgy csében, ugye? Legalábbis régen annak számítom. Te nagy spotnéder vagy, a kurva öreg anyádat passzíven, ezt a gecis nagy kurvát. Tudjátok mi volt még a nagy game? A Star Wars-nak a Republic kommandója, amikor klónokkal kell menni, az kurva nagy game, szerintem. Az meg! Nem vágom. Azért éve nem játszottam a Star Wars game-mel. Az hogy ment mellé? Where is the shotgun blast going? Aha, yeah. Na vagy ne a kurva anyádba! Menj már anyádba! Hova megy a shotgun blast? Mi a fasz? Nem veszik ész, hogy hiába írogatnak teljesen nem tudok tálcázni. Anyádon nem basztam. Szakadok, xd-zek, szikkenek, szakkanak. Van már var? Milyen var? Szia, Jancsi bácsi. Te hogy kerülsz oda, kis kolompas? Varozni akartok? Ja. Hold it! Boss.
Doolies. Meg nem tudok letálcázni. Menj már a kurva anyádba, mi a faszom volt ez? Hold it. Azt a kurva. Bezárult. Microphone activated. Szerencsé, hogy mindig quick save-elgetek. Van bávar. Jó. Jó. Hello. Most Jaj! Annyira menő ebben a gameben, amúgy megunhatatlan. Számomra. Igen, bullet time van el. Itt vagy Jivex. aha, indítom. Jó, addig pislantok egyet. Ez egy Firefight, vagy Payne? You should know the Payne. Mi van? Mi van? Fasz. Én a Coltot szeretem, Colt Commando. Nem érted, mert ez más szint. Nőpénz meg I kápszint. doubted the letter was a receipt. Üzi. Hol is kell lehúzni ezt a fort? Jöhet az Im Gilroy. Installing. Ja. Back say hi, Mit csinál ez az új karakter? Van? Fejbe rúgja ennyi. Szar. De amúgy elvileg erős. De semmi különös. Indul.
Mit is kellett csinálni, bazd meg? Nem tudok bemenni sehova. Ben vagyok, Tikiri. Addig áthúztok a másik szál, amíg valóztok, majd létszik. Aha. Rico Muerte had come to town to do more than just sort out family troubles. Exhibits number 1, 2, and 3. Briefcase of money, a sniper rifle, and an envelope with one word neatly printed on a folded piece of expensive paper. Mayor. It didn't sound like a mafia contract at all. It was too cold and too to the point. Igen. És akkor ezzel most mit értünk el a storyline-ba, hogy most ez ki fog nyílni nekünk ez az ajtó? Ilyen faszom. Ja, így lehet zoomolni. Elve. Sniperrel kell kilőni valamit? Nem hiszem. Nem hiszem, hogy vissza kell menni amúgy. Szia, Miles! Milyen helyzet, hogy vagy? Hát nagy game volt, ez biztos, mai napig nagyon nagy game. Mi a faszt kell itt csinálni? Most hirtelen nem jövök rá. Kösz, Feri! De hogy engedem le a rámpát? Jaj, megettem a pénkilámat. Vagy a szem túloldalról kell kilőni? Van egy kapcsoló? Szia, Gustavo. Köszi a follow. Ő is. Jaj.
Mire rájöttem, bazzeg, kell a logika. Ez a gamer. Na jól van, most a kurva anyádat, de komolyan mondom, hogy kétszer eltalálsz, bazd meg, és akkor 0 HP-n van? Hát szobd le anyád, köcsög. Azt a buzit. Szab le anyád, köcsög. Szia Dani, szia Gustavo, köszi a follow-t. Jó újság, hogy vagytok? Na, gurulj már ki! Hülye gyerek. Jó, hogy... Na. Mi van? Kurva anyád. Hát ezt nem hiszem el, bazd meg. Így van. Le kell lőni a gecibe mindenkit, az a megoldás. Na, most nem gurulsz ki? Persze, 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 persze. Persze azért még találjál. Szopjátok le anyátokat. Meghalnál? Szia, jungmedve! Milyen helyzet, hogy vagy? Fiatal ember nem bujkál itt? Jól van. Babérsas! Szia G-Drag! Szép jó estét! Hogy vagyunk? Passzíven anyag. Őszintén megmondom, geci szarul nincs kedvem semmihez, úgyhogy gondolkodtam, hogy mondom, mi legyen a mai program. Mondom, hát gecire unatkozom, mondom, akkor menjen a Max Payne. Ez egy örök klasszikus. És már nagyon rég nem játszottam ki, évek óta nem játszottam ki, aztán mondom, akkor már menjen, nyomjuk. Aztán majd, hogyha kijátszom, akkor 2-t is majd tervben van. Mert a 2-t is nagyon szerettem. A 2 az 1-hez képest azért volt nagyon menő, mert 100-szor jobban nézett ki. Meg... Szerintem az 1-nek jobb a sztoria. De a 2-nek se rossz. Igazából az már egy ilyen bosszú hadjárat, ugye? Mafia? Hát én nem voltam nagy fanja annak a játéknak. Annyira... Nagy spot néder vagy öcskös? Hát a képregényeknek van geci nagy vibe-ja, ugye? Minden egyes chapter előtt van. Diablo 2-t nyomnád, de Diablo 2 kifagy.
De mindig a fejemre fogod dobni a gránátot, igaz? Tudod mit? Passzíven az anyádat. Dob magadra a gránátot, te hülye gyerek. Ez a világ legnagyobb gránátosai vannak, bazd meg. Beszarás. Ezek tudják meg a tajkártyámat is, gec. Tajszámomat. Ennyi muníció? Van elég mindenből. Eva. Végre már. Igen. Van bullet time. Kurva anyát ennek a buzi gyereknek. Mennyire menő volt ez. Kis kösög gyerek voltam. Annyira éltem ezt, amikor gyerek voltam. Slow mode.
Viszlát! Viszlát! Hoppá! Ah, Jegor! Marik! Ne. Hotline Miami? Nem, azt nem vágom. Szia, Silly. Jó újság, hogy vagy? Posztál 2 nagyon nagy. Nagyon beteg állatság. Múltkor volt róla szó. És amúgy Twitch-en lehet nyomni. Meg is lepődtem rajta. Azért durva dolgok vannak benne. Kemény. Twitch-en lehet nyomni a Postal 2-t. Öntről kell beesni oda? Nem. Szóval lehet. Strafe, igen, be kell strafe-elni. Ja, itt van a control room, amit ki kell nyitni. Hú, te páfostam. Azt a kurva, bazd meg. I had found Boris Dime's ship. Ja, hogy te ekkorát rám lősz, csak úgy hirtelen, csak úgy XD-ből. Hát a kurva anyád. Szablápád, köcsög. Mi a fasz? Urd meg anyán. Rust had crept over the sides of the cargo steamer a long time ago. Boris Dime would be on board. I'd have to smoke half of his crew to even get near the gangplank. The guns were probably being kept in the hold, buried amidst the rats and oily water. Ja igen, te így lesebzel. Kurva apádod. Az ege. Az egész jó lehet az a kabát rajta, hogy 4 soti kellett bele. Mi ez, bazd meg? Szoblányet, kecseng. Át akartam baszni, aztán ő baszott át.
Megint átbaszod. Halló, rendőrség? Angelo Puccinello here. Angie, tell me, how much the dime cost you? I bet it was more than his name. Max Payne. Right the first time. You're dead, punk. You sure you're not confusing me with Boris here? But you are right, of course. Pretty soon we should get together and have a talk. You son of a... Pissing Punchinello off was a dangerous game, but when people get mad, they make mistakes. I should know. That's where I wanted Punchinello, mad enough to trip over his own feet, preferably into a grave. Aha, akkor kormányozzunk. Wow. Magára dobta gránát az a vadbarom. És nem halt meg. Ők nem kedvesek, és ott van az a szar a kezébe. Ja, az pisztoly. Meghaltak. Aha, Boris. Jaj. Spotnéd. Egyszer se. Most átbasztam őket. You know how to handle yourself. Anybody who says different is calling me a liar. Colt Commando, Colt Commando. You want. Meet me on the bridge afterwards. Persze, hogy lehet küldeni klippet. Miért ne lehetne? Did you get everything you need? Check. I owe you. Anything you need. This is my solo. When I'm through, Punchinello won't be anybody's problem anymore. Clear as vodka. But anytime you get between a rock and a hard place, hát igen, ez azért van, mert a streamerek 99%-a Twitch-en egy agyhalott szar. De ez nem az a stream, de lehet küldeni. Even with all this firepower, I figured I couldn't get to Punchinello at his manor. I could only hope that he wouldn't pass a chance to hear me beg, to see he's won. This is Max Payne. I want to cut a deal. Payne, you're a dead man. That's what everybody keeps telling me. I got your ship and her cargo. Szia, Kogutovic! No pain, no Szép estét neked is. Jó újság, hogy vagy? Yeah, Elkapott a hangulat a Diablo 4-nek? Szerintem jó játék lesz. Restaurant had seen better days. Snow was falling like ashes from post-apocalyptic skies, but that was outside. Things would soon get hot in the Don's restaurant. I knew it was a long shot, Angelo Punchinello actually showing up, but there was no crime in hoping. Már is kell menni először? Az elején? Ja, a konyhán át, ugye?
Jól emlékszem. Erre kell. Hiába ég. Chilling in the corridor. Your dad is 44. Nem is hallottam meg, mi ez a csúnyálkodás folyton? Hát... Lassan öklelek. Szia, Spici! Milyen helyzet, hogy vagy? Most haltam meg. Szia, Spici! Hello mindenki! Ugye, olvasom a chatet egy pillanat. Csak most szikiszekevény vagyok. Ott egy ágyúval, nem tudom. Valami cselsző. A Trickweaver. Ja. Ezt kell dodge-olni és utána kell menni. Punchinello was burning to get me. The feeling was mutual. Lőjetek le, buzikáim! Punchinello was burning. Hát akkor elővettük a Colt Commandót. He was trying to put out my flames with gasoline. Kurva anyátokat, buzikáim. The mobsters have been guarding a real treasure. The way out of this disco inferno. Szia, Yamáboy! Szia, Scooty! Hello mindenki, szép jó estét, hogy vagyunk? Have been guarding a real treasure. The way out of this disco inferno. Nem tudom. Slow-mo lehet. Imádtam gyerekként ennek a Colt Commandónak a hangján. Hát az a baj a Diablo 4-jel kapcsolatban, hogy a nagy streamerek 90%-a az olyan nagy vovos, meg ilyen MMO-s, és nem igazán vágják, hogy a Diablóban mi kéne, meg hogy miről kéne szólni a Diablónak, ezért fasságokat mondanak a game-ről. Nem nagyon hallottam még nagy streamert okosat mondani a Diablo 4-ről, mert fogalmuk sincs arról, hogy miről szól a Diablo, tehát hogy... Ezért nem kell, pont ezért nem kell nagy streamereknek a véleményére hallgatni. Na, lőj le, buzikám! Ja, így van. Buták. Fasságot beszélni. Maradjanak a WoW-nál. Csében? Ja, Csében is a Colt volt benne. 1.6-ban.
Ő biztos tudja. Hatalmas rajongója a franchise-nak. Source-ban is az volt szerintem amúgy, ja. Hát a PoE az a RPG hack and slash-es. Mi a rövid véleményem róla? Mi a Diablo-ról? Igazából nem nagyon alkothatunk véleményt egy open beta után, meg egy closed beta után. 25-ös szintig lehet eljutni, a játékban pedig 100-as a max szint. Semmi fogalmunk nincs az endgame-ről, hogy mi lesz az endgame, mik lesznek a feature-ök. Úgyhogy nem értem azokat az embereket, akik panaszkodnak róla, hogy nem elég jó, meg hogy unalmas. Ez egy, ha mondjuk a Diablo 2-t veszed alapul, akkor Diablo 2-ben nagyon unalmas és nagyon nagy szenvedés az első 25 szint. Gyakorlatilag Diablo-ban 30-as szinttől indul be a játék, mert ugye 30-as szinten tudod a legjobb skilleket a skill tree-n ugye elkezdeni maxolni. Szóval nem értem az embereket, hogy akik ilyen véleményformáló nagy kritikusok ezért Csernusra itták magukat, vagy Puzsérra, nem tudom, hogy ők ide jönnek és akkor megmondják, hogy ez a game ez egy szar. Hát gyakorlatilag a sztorit nem is tudjuk, hogy mi a sztoria a játéknak. Mert ugye még csak az első aktot lehetett ugye végigvinni. És úgy tudom, hogy 5 akt lesz. Tehát a sztori az 5 aktból fog állni. Én úgy tudom legalábbis. Nekem például ugye Ja. Szóval ugye nagyon sokan a Diablo 3-at veszik alapul, hogy kezdeti alapnak megfelelő, amit mutattak, szerintem is. Szia Barnus, ilyen helyzet, hogy vagy? Szép jó estét. Ugye nagyon keveset láttunk még a gameből, illetve azt kell tudni a Diablo 4-ről, hogy a legendary itemek azok gyakorlatilag ilyen kezdő itemeknek jó. A legendary itemek felett lesznek a unique itemek, amik sokkal jobbak lesznek. Ezek mind trédelhetőek lesznek, a materiálok, a gold, minden trédelhető lesz, eladható lesz. Lesz egy-két ritka item, amit mondjuk csak egyszer trédelhetsz, utána account boundos lesz, szóval ez tök jó. Szerintem azért a Diablo viszont vannak olyan dolgok, amik nem tetszenek a játékban. Nincs jól optimalizálva. OBS, Streamlabs OBS nagyon erős géppel is szétcrashel. Szóval volt olyan, hogy 1 óra alatt 10-szer kicrashelt a Streamlabs OBS-em, amikor streameltem a Diablo 4-et. Azt nyilván mindenféleképpen fixálniuk kell, mielőtt kiadják a játékot, ez az egyik. Meg amikor egy új hely, tehát vagy egy helyen, amit betölt a játék, és utána átmész egy ismeretlen helyre, akkor szétstutteringel a game. Laggol, dobál, össze-vissza, ezt meg kell csinálniuk. Úgyhogy van mit finomítani rajta, de viszont azt mindenféleképpen el szeretném mondani a Diablo 4-jel kapcsolatban, hogy nekem tavaly novemberben volt lehetőségem arra, hogy teszteljem a Closed Endgame bétát, és ahhoz képest nagyon-nagyon sokat fejlődött a játék, kinézetre is, meg mindenre is. Ami nem tetszik még, a side questek, meg a daily questek nagyon buták. Tehát benn vagy a városban, kék felkiáltójel, oda mész, beszélsz vele, ó, gyere már, de takarítsd már ki nekem ezt a pincét, mert itt van egy kisfiú, akit megszállt a démon. Bemész, gyakorlatilag az event kb. 10 szekig tart a fight, de a pofázás, ami van a sidequesthez, az meg 2 perc. Ez ilyen, megint egy ilyen Diablo 3-as hülyeség, amit nem kéne nekik csinálniuk. De például, ugye tegnap befejeztem a Necromancernek a szintezését, 25-ös szintig eljutottam, és már 25-ös szinten 1-2 legendary-vel eljutottam odáig, hogy van 10 summonom gólemmel együtt. Azért ez nem annyira rossz. Szerintem. Mert azért, ha belegondolunk, hogy amikor Diablo 2-ben summon necroztunk, ott is kb. 10-valahány summonod volt 25-ös szinten. Lehet, hogy még annyit se volt. Úgyhogy ez egy jó jel amúgy. A Sorceress az nagyon király, a Rogue az nagyon király, meg a Necromancer is nagyon király. Szerintem a Barbár meg a Druida gyenge a többihez képest.
és a Rogue-ba meg azt tetszik kifejezetten, hogy nem ilyen buta Demon Hunter lett belőle, mint Diablo 3-ban volt, hanem tényleg olyan, minthogyha ilyen Assassin feelingen van. Assassin Amazon feelingen van, hogy így össze van gyúrva az Assassin meg az Amazon, és akkor ilyen dobáló daggerjei vannak, ugye ilyen dobókések, meg be lehet menni bunyózni, tök jó abilityjei vannak, szóval szerintem fasza. Szerintem jó lesz a játék. Vlad had seen my smoke signals. The Mercedes was revving to go, almost drowning out the Banshee well with the sirens. You coming? We'll drop you off at the Punchinello Manor. Sounds good to me. When this is over, look me up. I could use a professional like you. I'll keep that in mind. Úgyhogy én már várom nagyon. Cold. The garden lights flickered nervously. In their light, the falling snow was dead white before the darkness ate it up. I had heard the stories. The trio were mad dogs. They'd have hung the heads of their enemies over the manor gates if the capo had only let them. Punchinello wanted pain. He'd see the pain. The trick in my situation was that there was no trick, no matter what the movies tell you. No rules, no secret mantra, no roadmap. It wasn't about how smart or how good you were. It was chaos and luck, and anyone who thought different was a fool. All you could do was to hang on madly, as long and as hard as you could. Someone had graciously left the back door open for me and killed the guards. My money was on Mona. I knew the trio would be standing between me and Punchinello. I had read their rap sheets, thick as phone books. No one would be walking out of here alive. The numbing cold of the broken night had followed me in. Upstairs, the trio tangoed down the manor halls to the silent rhythm of their murderous hearts, the blood of their victims rust on their lips. Vince Mugnano, Pilot Providence, a.k.a. Big Brother, and Joe Deadpan Salem. The pistol was a frozen lump in my hand, piercing the skin, gnawing me to the bone. Ja, szóval város a Diablo 4, és ugye még semmit sem tudunk, annyi még gyorsan, hogy ugye, hogy fog kinézni az endgame, mi lesz a content, meg ugye azt is lehet tudni, hogy lesz benne Battle Pass, szóval lesznek daily, meg weekly questek, szóval a játék belé is súlykolja, hogy tényleg játszani kell minden nap, ami szerintem egy kurva jó dolog, főleg azoknak, akik full time így grindolják majd, mármint úgy értve, hogy amikor van idejük, akkor nyomják ezerre. Eladhatóak lesznek a cuccok, a materiálok, a gold, minden. Aztán majd kiderül, hogy a játék milyen lesz, amikor kijön, de szerintem jó lesz. Daily Fest, mármint. In death, the thug had been promoted. Someone hadn't enjoyed the Don's hospitality. Someone with a flair for the dramatic. Someone who had let herself out of a locked cell and passed a couple of armed guards. My thoughts were on Mona again. I could only hope she was a good enough gambler to walk away while she was still winning, before she'd run into the trio. The messenger. Miért sebzett rám ekkorát? Kurva anyád! Hogy te már vársz engem. Akkor a kurva anyád. Elmész anyádba. Geci jó Max Payne-nek a szinkron hangja amúgy a... Miért lő ilyen? Na, lőj már le, te paraszt! Nem akarsz meghalni, pocakos Lajos? Hármat? A hárommal már nem játszottam.
Mondták, hogy nem rossz amúgy, de az 1 meg a 2 a legjobb. A 3 az ilyen levezetőnek jó, hogy ugye a rajongók kaptak még egy játékot. Néztem róla egy-két streamet, de úgy voltam vele, hogy majd egyszer úgyis ki fogom játszani, úgyhogy nem néztem végig. Mennyi kell neked, kisfiam? Tudom, hogy mi a sztori a 3-mal kapcsolatban, csak nem játszottam végig. Szóval... Tényleg úgy voltam vele, hogy annyira szerettem a Max Payne 1-2-t, hogy úgy voltam, hogy biztos, hogy végig fogom egyszer majd játszani. És... Biztos, hogy végig fogom. It didn't take me long to run into the trio. The word on Lisa Punchinello was that she was a Vannak bit of a szetek, witch. amik elég The erősek, tarot az mit cards on the jelent? kitchen table fit the picture. They weren't my kind of cards, but I was willing to take a crack at the hand Mrs. Punchinello had dealt. The first card was the Tower. Maybe that was supposed to be the Manor. It got easy after that. The devil was the master of the house, and death was me. Nem, szetek. A szetek a zöldek voltak. De a Diablo 3-ban az csak a Reaper of Souls-ba volt butaság. A Diablo 3 alapjátékban, ami kijött, tehát a sima Diablo 3, ami kijött a legelején, ott nem voltak ilyen butaságok. Ez a Diablo 3 Reaper of Souls-ba lett elbaszva, vagy végig csak szeteket használtál. De ezt is csak hallomásból tudom, mert én már annyira nem tudtam azonosulni a Diablo 3 kiegészítőjéhez, hogy én azt nem játszottam. Hello? Nem mész, kurva anya, lőj le, na, gyere! Hogy sebzett ennyit ekkorát rám, bazd meg? It didn't take me long to run into the trio. The word on Lisa Punchinello was that she was a bit of a witch. The tarot cards on the kitchen table fit the picture. They weren't my kind of cards, but I was willing to take a crack at the hand Mrs. Punchinello had dealt. The first card was the Tower. Maybe that was supposed to be the Manor. It got easy after that. The devil was the master of the house, and death was me, coming for him. Az már meg... Kurva öreg anyádat, jó meg kéne baszni. Ezt nem is tudtam, hogy itt a hűtőt ki lehet nyitni. Jaj! One down, 2 to go. Nagyon vicces ez a zene.
Ja, hogy te ilyen óriás petúnia mögé bújó vagy. Értem. Amúgy igen, ahogy a Krisztián mondja, voltak erősebb legendarik. A szeteket csak könnyebb volt összeszedni az elején, de aztán voltak olyan legendarik, amik sokkal erősebbek voltak, szerintem. Hoppá! Összevesztek. Hogy lőtt le ez a fasz szűz? Hogy lősz le? Hogy lősz le? Ha-ha-ha! Hogy lősz le? Menj már anyádba, lőj le, na! Most már lőj le! Most hát tegyél férfi, és lőj le! Na. Hát nulla halállal viszem végig, persze. Ezt nem tudnám végigvinni nulla halállal, és nem is akarom, ez kurva jó. Lehet üvölteni, amikor meghalom. Nagyon vicces ez a zene. Add csak ide nekem! Kurva ennyi. Nem látok semmit, bazd meg a hülye gyerek fejétől. Mi a fasz volt? Na, sok sikert holnap a kressz vizsgához, Barnuska. Fasz, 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 fasz vagy, fasz vagy, fasz vagy. Hülye fasz. És még fasz is ráadásul. Mi a csöcsön van? Halló? Mi a faszom ez? Izé? Tuszkán, C1.6? Kuben a Navi ellen? Doorstackkal? No stopping him! This will stop anything. Take cover. Mennyire menő volt, azt pedig láttam, hogy a vállam fölött fog elmenni a golyó. Ez mennyire menő volt. És mégis megölt. Mi a fasz? Ti nem úgy látszott a streamben? Grenade launcher-re fejbe baszott? No stopping him! This will stop anything. Take cover. Százszor okosabb vagyok. Szoblányát köcsög. Jajjaj, szegény hölgy.
Jól van. Fejbe fogom rúgni. Ja. Meghaltál, meghaltál. Gőzölgő, mint a gírasztál, úgy gőzölög. It was too late for her. You're a real angel, Max. I couldn't tell whether it was Mona or her sister. The body was a mess. The sick bastard had really gotten a kick out of it. Seeing her lying there got me thinking about another woman's body on another bed. Got me thinking about a fallen cradle. Kapros, gyros, gyrosztál. Halló? Igen, maga. Max Payne. Talk to me. Alfred Woden. You've got Szia, company. Reverzi. An armed Jó helicopter just újság, landed hogy on the vagy? manor grounds. Még nem Must hurry. láttalak. The more the merrier. The more the baszom. The hugod, the kúrom. Ez nem így van. Szobd az apádat. Nem halnál meg, bazd meg. Hülye buzi. Punchinello's Azt hittem, hogy itt nem bújhatna. trio was done for. Outside my door. Hurry. He's coming for me. You gotta hurry. Please. I could hear Punchinello on the phone begging for help. He should have been saying his goodbyes. Csáfránek. Punchinello was a pushover. The moment I stepped into the room, he folded like a deuce before a royal flush. No, wait. I was just doing what I was told. I couldn't refuse. She's someone high up. Government, maybe. I don't know. He was trying to buy more sand for his hourglass. I wasn't selling any. Mekkora szöveg. Aha. No, I told them not to. Miért lőnek rám? Nem vagyunk jóba. Outside my... Tehát. Outside my door. Hurry. He's coming for me. You gotta hurry. Please. I could hear Punchinello on the phone begging for help. He should have been saying his goodbyes. Punchinello was a pushover. The moment I stepped into the room, he folded like a deuce before a royal flush. No, wait. I was just doing He what I was was trying told. to buy Couldn't more refuse. sand for his Someone high hourglass. up. Maybe. I don't I know. wasn't He was selling trying any. to buy more sand for Mekkora his szöveg. hourglass. I wasn't selling any. Kegyetlen. Zseni. Ja persze ilyenkor nem lehet szévelni. Told them not to. Most megint végig kell nézni. Oké. Okay. No, I told them not to. Na, lőd magam alá. No, I told them not to. Mi a fasz van? Miért nem tolja be a bullet time-ot? No, I told them not to. Hát ezt nem vagyok hajlandó elfogadni. Jó. Tehát most szép. Outside my door. Lehet. No, I told them not to. Persze, most meg az utolsó nem ha... hogy kapta az aimpuncskat, láttátok? Így. Ilyen effektje volt, így kapta a puncsokat, láttátok? Outside my door. Nagyon vicci. Így. No, I told them not to. Na hát az azért már így elfogadható. Te meg basszíven a nyert. Rángatózott.
Rendesen. Elsőre sikerült. Miért olyan fontos, hogy elsőre sikerüljön, bazd meg? Aha. Game over, Max Payne. Aha, ki ez a bakancsos kurva? I could tell when I was outgunned. It was time to take another beating. The mystery witch was a real barracuda. Trouble on dagger heels, a smoking assault rifle in her hand, and an army of killer suits behind her. How sweet. I get to kill two birds with one stone. Sooner or later, it was going to catch up with you. Mr. Payne, it's time to show you the benefits of my brew. Be a good boy now. You'd find that Lady Luck was really a hooker. You were fresh out of cash. Ingyen kábulat. Gentlemen, we're done here. Take me to Cold Steel. She had just given me an OD of Valkyr. I could feel green fire eating my brains. They turned to steam. They did a fade on me. I'd never had a chance. The witch had got me just as sure as if she put a gun to my head and pulled the trigger. The shadows rushed me, bruised mugshot faces hungry for revenge. They knew my weak spots and closed in for the kill. The floor turned into a vortex of green blood. I fell. The flesh of fallen angels. Na, erre már nem is emlékeztem, hogy van egy ilyen is. Megint ugye a házba. Max? Max, is that you? Én vagyok. Jövök, nyugi. Max? Where are you, Max? Vágom, hogy a kettőben is van, csak hogy az egyben nem tudtam, hogy van még egy. No, please, Max, no! Én mindig akkor álmodja ezeket, amikor befecskendezik ezzel a Valkyrrel. Max? Where are you, Max? Please. The letter was staring at me. Bartender is shiny stuff and dreams are made of stooped necromancers. He sings like a banana wrist, having strayed too close to the constellations on their shaved skulls. It was a bad line in a prank call. Someone spouting insane babble. I couldn't make sense of it. But I had an overwhelming sense of deja vu. The caller's voice sounded oddly familiar. Felvett a telefont és saját magával beszélgetem? Saját maga hívta őt? The weird piece of paper looked dangerous. Don't lose it. It's Valkyr. The drug. Snap out of it. Try to remember. It was a bad line in a prank call. Someone spouting insane babble. I couldn't make sense of it. But I had an overwhelming sense of deja vu. Az első képkockán a telefon, azt képzeli, hogy a telefont veszi föl, és amúgy valójában meg a pisztolyt fogja a fejéhez, és az a telefonál. Mennyi, meg hogy lehet ilyet kitalálni? Nagyon zseni. Becsukódott az ajtó. Mami! Halló? Rep nagyik. Szerintem ez még most jobban járok, hogy itt elkezdek mentegetőzni. Szia, Tomi! Milyen helyzet, hogy vagy? Jaj! Nem figyelek. Azt hittem ugrok elég nagyon. Le kell. Jaj!
Nagyon jó ez a játék. Ugorj már te szemét! Kurva anyád! Nem nagyon szeretne ugrani a fiatalember. Lehet, hogy ennek megvan az oka. Szia, Buesson. Bazeg, majdnem rámentem arra, hogy széveljek, gec. Szia, Bici. Szia, Buesson. Jó újság, hogy vagytok? Belebágol és itt nem ugrik. Hát nem akar ugrani valamiért itt a széléről. Nem, itt a szélén nem akar elrugaszkodni normálisan. Azonnal mentek. Sikerült elsőre. Szia, Zoli. Hát ez nagyon nagy game volt. Mai napig az. Ura fasza. Megint nem ugrik. Szobd le apádat, hogy nem akarsz ugrani. Olyan, mintha végig slow motionbe mennél bullet time-ba. Megint nem ugrik. Megint nem ugrik, geci. És megint nem ugrik. Pont a széléről nem ugrik nagyon. Biztos tréfelni kell. Biztos. És ami a legjobb az egészben, azt se tudom, hogy jó úton megyek-e. Amúgy ez geci nehéz rész. Hogy kap be a... Ez kurva vicces volt. Igen. Hiába poénkodjuk, ez nagyon nyomasztó ez a rész. Nem tudom, hogy meddig nyomom el, de nem mindegy. Nem ugrik. Itt olyan, mint hogyha belebagolna valamiért a szélébe. Kurva anyád! Hát ez az előző gecire vicces volt, amikor majdnem leestem,
de pont visszajöttem, és viszont a hangeffektet bejátszott a üvölt, mint az állat. Hát ezen nagyon szakadtam. Szép estét, szíven ütött úr. Jaj, bazd meg, most már faszom ki van. Viszont... Nem ugrik. Belebagol ebbe a szarba, ezt megcsinálhatták volna, ez egy játékbug. De szélére nem akar ugrani. Hát így is megpróbáltam, majd nem azonnal ugrok, de hát most megállok, bár nagyon szívesen. Látod? Kiállok a szélére és itt nem hajlandó ugrani. Most ugrik, bezzeg. Akkor várni kell. Nem nyomom a vét közben, akkor úgy néz ki, hogy nem lesz elég lendület. Hát, nyomom a dupla vét, akkor nagyot ugrik, látod? Most is nyomom a dupla vét. Az a baj, hogy ott az a széle, az bugos. Na, most átjutottam. Akkor nagyon neki kell futni, úgy néz ki. Ez kurva jó! Amúgy rossz helyre ugrotta át, király. Ezt ugorhatok vissza. Rossz helyre ugrottam át. Tehát ezt ugrálom negyed órája, ha nem több. És nem jó. Nem jó helyre ugrottam át. És mehetek vissza. Ugorj, te paraszt! Ugorj, te puzi! Ó, bazd meg! Aha, oda kell menni. Jó van. Annyira viccesen kújvált! Tessék! Nem akar ugrani, tényleg egyszerűen nem hajlandó, ugye? Nem ugrasz, ugye? Basszam szájba az apádat. Ne ugorj, tényleg, hát az hülyeség. Nehogy átugorj, te bunkó paraszt. Ugorj át, bazd meg, a főrúglak. Remélem elmentem, és innen se lehet tovább menni. Ezt meg kiklippeljem már ki, bassz meg, ez annyira vicces. Jó, meg kiklippelted elő.
Amúgy lehet, hogy elbasztam viccen kívül. Mert föntebb van az átjáró. Who's there? Ahogy láttam. Max? Én vagyok. Max, is that you? Kösz. Max? Már kiklippelted előbb is. Where are Kösz, you, kösz. Max? Please. Hú, bazzeg. No, please, Max, no. I'm sorry. Please don't, Max, no. Max? Where are you, Max? Please. The letter was staring at me. Ez zseniális, hogy itt a pisztoly van amúgy valójában a kezében, nem is a telefon. Ez király. Nagyon nagy. The weird piece of paper looked dangerous. Nekem rendesen szakadó érzésem van. Tehát elmész apádba. Nem lehet, nyomom a D-t és nem megy. Amúgy nem lehet balra, nem lehet fent maradni, itt le kell esni. Bazd meg. Mire megcsinálom, kihullik a hajam. Olyan szép. Hát aki ezt a részt kitalálta, annak valóban a kurva anyján. Szia, Csana! Újság, hogy vagy? Nem tudom, hogy ide egyáltalán át lehet-e ugrani. Szia, timeout! Ismét szívesen. Helyzet, hogy vagy? Ezt lehet, hogy nem is lehet megugrani amúgy. Hát, hogy ide le kell esni. Nézzük meg. Lehet. Ezt mindig is utáltam ezt a részt, régen is. Kimaradt neked ez a game?
Szerintem a hangot kell követni. Meg amikor meglátsz valami olyasmit, amithez sejted, hogy el kéne jutni. Mi alapján kell ugrani? Spoiler nélkül. Na most már az anyát bazd meg fejbe fogom baszni. Kibaszott egy száraz bagettel. Elcsúszott a véres köldögzsinóron, ez a hülye fasz. Max Payne, Max paraszt. Ugorját, hogy felöklellek. Megint. Mibe akadsz be, te vadparaszt? Ugorját, te büdös buzi! Max! No! Max! Murderer! You killed her! Elkapni! Azonnal elmenteni a játékot. Behánytam full ingyen. Fú. Max, something happened at the office today. A strange memo. Something about Vikings. Honey, I gotta run. You can tell me all about it this evening. Have a nice day, darling. The bullet holes were rubies on her chest, blood glowing on her ivory skin. She was so beautiful. The killer was smiling. The flesh of fallen angels. Slowly, the green nightmare faded, leaving dark stains on my soul that would never come off. I felt like flatlining. I was all shook up. I woke up in a cold sweat, sick and tired to the bone, lying in a puddle of my own puke. The hag had said take me to Cold Steel before it had all gone crazy. It was a clue, the only one I had. It took me forever to crawl back to my feet and hit the road, but when I did, I drove straight to Cold Steel Foundry outside the city. There was a whole lot of action around the place for a freezing winter night. Trucks coming and going, men running. I had the drop on the mystery witch. She thought I was dead. I was on her blind side. I was going in. The bad trip had put me in a crazy mood, adrenaline pumping through my aching veins. Staggering on the mill roof in ice and snow and wild wind, I was a ninja. My kung fu was strong. I wasn't kidding anybody. At best, I was Superman on Kryptonite about to fall through a skylight, down to where it was all going down. Félelmetes szövegek vannak ebben a gameben amúgy. Nowhere. The factory was a perfect front for any number of illegal activities. In the belly of the plant, molten metal boiled and bubbled like a witch's brew. New Yorkban leszárják. Ahogy Barney Stinson mondja, az így jártam anyátokba. Ugyanaz. Rizsköret és szarzene. Ugyanaz. Japák, jöjj, ugyanaz. Mind a kettő. Rizsköret és szarzene. Így jártam anyátokkal. Igen, anyát, mondjuk hát igen. Anyjukba is jártam, mondjuk az jogi. Aha. Opacski?
Adjál nekem porszívós lootot? Life-threatening weather conditions. A record-breaking killer storm. In the city's history. Vehicles stuck in snow. Heavy snowfall. Forecast shows. Severe weather is expected to continue. Out in the night, snow fell like confetti over the Devil's Parade. The storm was anything but over. Dögölj meg, paraszt! Fasz gyerek. És megint nincs semmilyen jó fegyverem. Mindegyiket elvette tőlem az a bakancsos kurva. Szomorodjon meg. Örökre. Azt a kurva, de befostam. Oh. A kakas az annyira vicces. Kodba is volt régen ilyen UFO-i kakas. Passzíven a jó öreg anyádat, ezt a faszfej buzit. Most meg nem akarsz kijönni? Na jó, lőj le most már, lőj le! Köszi. Kurva apád. Colt Commando, gyere ide! Követelem. Ja, intruder, behatoló eduska. Szegény. Szegény Pentium 1-es gépek. Mi a faszom folyik itt? Nem tudom. Ez csak úgy jött. Unatkoztam és nem volt semmi. Ez kedvem, ezért játszunk most Max Payne-nál. Nem volt tervezve, ez csak így jött. Ezért mondtam, hogy majd akkor lesz elővéve, amikor már nagyon nem tudok magammal mit kezdeni. De... hát ja, majd a 2-t is nyomni szeretném. Hát a 2 az talán még jobb, mint ez. Bár... itt amúgy a... Max Payne 2-ben jobb a játékmenet. Ott már... egy-két dolog az jobb megoldások voltak bizonyos dolgokra. És... sokkal jobb a gameplay. Mozgás, minden 100-szor jobb. Meg jobbak a fegyverek. Sokkal több fegyver van. Ugye? Meg majd utána a 3-at is ki akarom játszani, mert én azt még nem nyomtam. Hát a Hitman az annyira soha nem kapott így el. Nem voltam soha nagy hitmenes. Az annyira nem jött be soha. Nekem erre gyakorlatilag így ebben a műfajban nekem a Max Payne volt az, ami és... Tehát most annyi ilyen játék van amúgy, amit így ki lehet majd próbálni.
Jó éjszakát, Ferenc úr. Szia. Szerintem most vagyunk kb. Így a játék felénél amúgy. Ha jól emlékszem. Hello. Ja, child! Ja, hát amúgy igen, de hát nem. Figyeljetek csak. Kis parasztok. Jajjaj. Nem tudom, hogy miért beszélted kérdét amúgy, na mindegy. Szép lázadás. Fever giving. Későn szóltam. Szerintem oda a lábába kell ugrani. Hát nem inném. Jó éjszakát! Mit látsz? Hát ilyen vulkánokat, meg egy ilyen szarvaserből. Vigyázz, a Ferike megjelenik. Azt akkor rájuk szakadt a mennyezet. Véget ért a Diablo 4 beta-re? Aha. Viszont most már kaphatnánk C2-t, hogy kipróbáljuk. Miért fingottam, Geci szétrobbant a szét. Sertés fogja játszani? Sertés mindenki játszok az Counter Strike 2-t? Abban a játékban. Sertés, extra shit. Keci jó vagy pedig. Lehet sima csécs. Kurva anyád! Ez nem igaz. Ez hatalmas nagy rágalom. Csúlitter. De miért talál el ez a buzi? Nem hal meg a kommandós. Ahogy nem. Hova futsz? Sehova. Pű. Ez a legjobb rész a gameben, amikor már kolttal nyomod végig kávé. Mert mindegyik ember, mindegyik ilyen akit megölsz. Nem tudtam felfogni, most melyik irányba van a HP-d? A piros, az töltődik, vagy lefelé? A piros az a damage-et jelzi. A fehérnek, ha full fehér, akkor full healed vagy. Akkor itt már értem. Hello? Yeah. I played Duke Nukem. Krumplipürét. Töltve. Urd meg apán. Kurva öreg anyád. Mi van? Yeah. No. Can you believe Those it? okay to I bet start. they sleep with their rifles. I bet they've given them names. I guess. Szia Warzone. You don't have a name for your gun? Now moving to the blocking position.
breached. The facility has been compromised. Repeat, the Deep Six has been compromised. Initiate Operation Deadeye. The walkie-talkie military lingo could mean only one thing. They were getting ready to destroy the evidence and vanish into the night. I was so close. The hidden truths were just around the corner. Azt a kurva, de befostam, bazzeg, most már lőj le! Nem számítottam. Ez egy régi ilyen volt, ami nem lett még kitörölve, semmit nem tudna. Mercenaries were running a tight operation, paperwork and all. Merchandise missing again. A chemist had tried to smuggle it out for his own private party. Locked him up in cell B7 in D6's old test facility to wait for proper processing. I was close enough to hear the secrets, just beyond the next doorway. The grim tale. Az már nincs a csatin, mert kellett az emote slot. Egy régi emote volt, de az már nincs bent. Egy nagyon kezdetleges. Lőj le! Imádom a hangját ennek a fegyónak ebben a game-ben. A kurva. Basszíve napád. Hogy a faszomba jutok be oda? Ede. Igen. A rohadt loser az az útvesztő. Aha. Te jól beszélsz angolul.
nem a Counter-Strike amúgy. Játszunk majd? Vissza kéne térni. Jönni kéne annak az idióta Stealernek is. Majd valamikor. Csöndben lesz. Jó, fasz van. Csak ráértem. Ez mikor game amúgy? 2001-es. Nem játszottál vele soha? Nem. Hogy nem tűnik szarnak. Geci jó. Gondolom állák ki, hogy 2001-ben jött ki. Nem. Pont, hogy műfaj megteremtő game volt. Nagyon nagy volt az 1-2. Klasszikus. Hát ugye tudjuk, hogy melyik másik játék jött ki 2001-ben, ami azóta is a legjobb. Micsoda? Hát a Mafia. Ja. Hát ja, de ez nem maffiás game. De nem az, hanem hát ez 2001-ben az messze a legjobb játék volt. Ez a mai napig képesebb leülni és kijátszani. Mafia Definitive Edition? Megnéztem azt is, megnéztem a full ilyen gameplayt és jó lett szerintem. Uram, atyám! Hú, ezt csodálkoztam, hogy nem szart. Még szerencse. Ő minden egyes fingás nem beszarok. Egész állak irány. Akkor már hány perccel játsz a suliban? És adja. Tehát... Na. Találj már! Girox rá, meg itt megszart. Nem, de viszont ők lehet befolnak holnap. Miért haltál meg ele? Mert lelőtt 0 HP-r és inkább újra kezdtem. Figyelj már, de amúgy... Ja, nem gondolkodik így a karakter, hogy el kéne venni a izét, Kevlárt. Egy jó ez a bőrjacket? A bőrjacket sokkal jobb. Lőj le, buzikám! Tudod, hogy mit kell kijátszanod még? Na. A izét, mesterlövést. A mesterlövést, ők végignézték. De viccen kívül. Mi az, hogy mesterlövész? Hát az a játék. Az a játék neve. Magyar? Igen. Ha nem, de van magyar fordítása is. És nagyon vicces. Fú, bazen nem lőj már le! Mesterlövés. Ez mekkora játszma amúgy. Keci ellőtted a heréjét pedig. Basz a szíven az anyját. És várj egy fél percet, azt szerintem körbevesz egy erőteljes fingaura. Megkábultál? Belefingtam sajnos. Nem tudom, már körbelöli az átható fingszag. Fing szag. Szarkszag. Szarszag vagy a fosszag? Hát, fos szagot. Mondjuk ja. elég, ahogy nézem, Jump Server receptre. Elég, ahogy nézem, szakadok X-ére. Szobd már le a pádat! Írtak a Discordon. Én elmegyek, aztán az ágyamba monopolizottál. Szia! Jó, én. Jó éjszakát, hello, beszél, szia. Sziasztok, hello.
Hello. User disconnected from your channel. Bármeganyel. Csáposztol, dude. Milyen Szerintem helyzet? lehoznak a hatalmas Hogy vagy? magó mellette. Hát bazzeg, ez van. Hello. Milyen helyzet? Szopd le a kurva öreg anyádat, azt a félnótás faszt. Half musician. Azaz. Ha most leestél volna megint, lehet, hogy berögtem volna. The monitor showed me the way. A battlefields lennek szarszalom. Ez lehet, hogy jobb program, mint az a szar magyar foci meccs. All but one. An elevator titled D6 on one of the screens, somewhere onwards, past rows of ovens, in the core of the plant. Bazd meg az anyád. Hát már megy egy pár órája. Szerintem a játék felénél vagyunk. Lehet, hogy 60%-ánál talán. Hát ja, ez a game, ez zseni, persze. Aztán majd, ha nagyon unatkozok. Hát fönn lesz szabod, majd vissza tudod nézni, ha szeretnéd. Ja. Chapter 3. Na jó. Hát ezt nem. Média vakság. Nem akarsz meghalni, amikor a gránát melletted robban? Fasz gyermekem. Azt a büdös kurvát. Ja, aztán majd ha nagyon szenvedek megint, aztán majd nyomjuk a Max Payne 2-t is. Mert én a 2, az egyet a sztoria miatt szeretem, hogy nagyon zseni. A 2 meg a gameplay miatt nagyon nagy. Szóval... Ja, várjunk.
A 2 annyira jó. Mi a fasz? Lőj le! Pont volt szó róla, köszi szépen. Pont volt erről szó, hogy mennyire zseniális szövegek vannak, meg ilyen angol szlengek a játékban. Ami kurva nagy. Ez kb. Istenkáromlás magyarul játszani. Jó, nyilván régen gyerekként ezt leszartad, de így felnőtt fejjel zseniális ez a game. Meg főleg a New York-i szlengek használata. Nem tudom, hogy ki volt felelős a képregényekért, meg ezekhez a szlengekért, de zseni. Nagyon-nagyon zseni. Lenyűgöző amúgy. Ugorjál ki, basszam szíven az apádat. Tehát. Lőjetek le, mindannyian. Te meg hogy kerültél ide, te hülye gyerek? Miért vagytok itt ennyien? Ez így nem fair. Mondom, ez így nem fair. Mondom, ez így nem fair. Nem értjük meg? Te meg miért bukfencezel itt? Na jó. Ki se jöttem még. Mi a fasz ez a hülyeség? C. Mr. Tyfel. Szerintem a Chapter 1-2 a legjobb a gameben, amikor fingot sincs róla, hogy mi is ez az egész. Ja, értem. Nekem a game eleje tetszik a legjobban. Amikor menni kell a sátánistákhoz a Ragnarok című vagy nevű ilyen nightclubba. Ja, az is jó. Mi a faszom folyik itt?
Hát ez nagyon nagy volt amúgy, nekem nagyon tetszett. Akcentusok miatt. New York-i slang használat, meg ezek, nagyon oda vagyok New Yorkért. Mondjuk ez nem meglepő New York hardcore után, ugye? Érződik a New York-i slang meg az akcentus a karaktereken. Akik így vannak a játékban. Nagyon király. Ja. Ez gyakorlatilag az. Meg ugye benne van a ruszki is. Ugye a Vinigognitti például. Felgyullad. Nagyon vicces ez. Egy-két dolog a játékban. Ja, bazd meg! Hú, de befostam! Ja. I had taken on the Még role a Vinigognitti akcentusa, meg a szövege nagyon nagy. Marlowe or Sam Spade going after the Maltese Falcon to unravel all the mysteries. Following a path of clues to that final revelation, even if it would take me down to the cold, cavernous depths of a grave. You can't do this. My men are still inside. Do you have any idea why this is called Operation Dead Eyes? A Smith ügynök meg Alvaro? I think he's dead already. Let's do it. Attention all personnel. The self-destruction sequence has been initiated. Evacuate the complex immediately. We've got company. Repeat. The self-destruction sequence has been initiated. Proceed to the nearest exit. Én is dual ingramon, bazd meg. Abort! The self-destruction sequence has been initiated. Mondjuk nekem ez a rész, ez tetszik például. Ebben... A vége fele szerintem ez a legjobb rész, ez a laboros. Szia Kundi. Mi a helyzet, hogy ő? The chemist had been using the workstation when he died. The half-life of the lab rat had ended online. His password blinking on the screen. 665. Pump action shoti van. Pump action shoti van. Pin code 665. Jó van, én ezt értem. Decontamination in progress. Decontamination completed. Figyelj csak ide! Decontamination in progress. Decontamination completed. Te nem is akarsz valorantozni se, te azok cigány. Hogy kell megírni a PIN kódon? Decontamination in progress. Mit igzézel a szájén? Decontamination completed. Attention all personnel. The self-destruction Nincs leszedve. has been initiated. Proceed to the nearest exit immediately.
600 giga. Mi az, hogy állítólag? És leszedve ilyen 60%-on van 500 milliárd giga. Igen. Flopin van meg, majd felrakom. Attention all personnel. The self-destruction sequence has Ja, been vissza tudod nézni a vodot. Proceed to the nearest exit immediately. Videók között ott lesz. De amúgy mondtam neked 100 000-szer, hogy én is utálom a Discordot, de csinálj egyet, mert nem kell feltelepítened a Discordot, webböngészőbe tudod használni. De el tudom küldeni PM-be. Sokkal egyszerűbb. Meg van... Meg van például szoktam posztolni zenéket Discordra. Sokkal egyszerűbb. Windows 10. Anyád of distance. Hova tűnt ez a Dili Doki geci? Ilyeneket te hallgatsz? After this you can go. You're a free man. Mehet a CB? Mehet. 3v3 Hun CB. Az anyátokat, ti szemetek! Ja, hogy én nem tudok átlőni, ők át tudnak jönni. Ez egész jó ez a deal. Ez tök fasza. Erre a részre már nem is emlékszem. Jaj, csak Zavika. Ezt a hazudozást, ezt befejezni. Hát csinálj egy új e-mailt, Gmailt, azt csinálsz egy új Discordot, azt csinál, ennyire egyszerű. Mi a faszom írogat? Ide írogatnak? Nem tudom, maga? Biztos, hogy nem megyek. Discord az egy szar, én webes felületből szoktam. Tehát a böngészőből szoktam Discordozni, le nem töltem azt a szart a gépemre. Ez egy fos program. Fogja is a gépet, mint a geci. Lara, ugyanaz lesz a line-up? Ja, persze. The dagger-heeled woman had come and gone a long time ago. There was nothing more from her here. The bunker's name was acting as a self-fulfilling prophecy. Nekem nem volt vele problémám mostanában. Le van némítva az összes szar, azt csinál.
Köszönöm. Decontamination. A fasz. Köszi, azt hittem, hogy élek. Self-destruction imminent. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, Nem tudom. 13, 12, 11, Azt hiszem már telefonszámmal is lehet regisztrálni Discordot például. 4, 3, 2, 1, commence. Mi volt ez a cutscene? Decontamination. Self-destruction imminent. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Mi ez? Liftaknak szimulátor? Ez a map? Amúgy... Nekem ez teljesen kimaradt, vagyis hát kiesett ez a rész. Nem emlékszek már erre. Erre a laborra. Végig dolgozott a Max Payne-nek a felesége ebben a laborban. You piece together a jigsaw and the final picture is you finishing that same puzzle. A mad, green-eyed killer standing behind you. An urban legend come true. The Project Valhalla test subjects had been the mad junkies who had murdered my loved ones. The rest was simple body count math. It all pointed to her. Ms. Valkyr. The factory went up in a fiery inferno behind me. All my leads were dead, turned to smoke and dust. I'd lost my way. I hadn't slept in a million years. I felt thin as death. Hol az gang bosshoz, azt már megöltem. Az Chapter 2, szerintem. Itt már a felhőkarcoló kezdődik. Last seen the sun. I was on a permanent graveyard shift. When the darkness fell, New York City became something else. Any old Sinatra song notwithstanding. Bad things happened in the night. On the streets of that other city. Noir York City. I was in an all-night diner, downing cup after cup of coffee that tasted like engine oil, when a new message from BB got me back on the track. What the hell happened at Roscoe Street? Maxie, I'm going out on a limb here. We need to talk this through, come up with a plan. 2:30 a.m., the Choir Communications Garage. The more I thought about Alex's murder and the frame-up, the more it felt like an inside job. I should have seen it coming. BB had sold me out, and now he wanted to finish what he'd started. The garage was dead. BB showed up in his tailor-made suit, gold watch, and cufflinks to match. All way beyond a cop's pay. Maxie. Oozing suave charm, he was guilty as hell. What the hell does BB stand for anyway? Backstabbing bastard? Come on, don't be like that. Have a cigar. I don't smoke. Maxie, you have no idea how big this is. It's huge. You have no idea. I think I do. You're a bribe-taking bent cop who sold out his partner. Those mobsters in the subway were a dead giveaway. Hard to miss. Bet it was exactly like this with Alex. Up close and personal. You can't win this one, Max. No, but I can make damn sure none of you do either. BB turned out to be another cardboard cutout bad guy. A bad cop on the take. A cowardly right-hand man fleeing from the scene, leaving his paid thugs to do his dirty work.
Igen, igen. Most jön a parkoló. És akkor itt Bibi, és akkor utána... Ja. Amikor ugrálni kell azokon a véres köldögzsinort szafatokon. Volt, hogy fél óra, mire megcsináltam, mindig leestem. Hoppá, ezt nem így akartam. Ja, nagyon nyomasztó amúgy ez a pálya. Mondtam is a srácoknak, hogy ez gyerekként is nyomasztó volt, de most még így is kurva feelinges volt. Jó vibe-ja van a game-nek, ez az igazi New York-i lepukkant fasz a cucc. Ja, 2 van, igen. Most... Igen, 2 map van, 2 rémálom van. Egyik az könnyű, a másik annyira nem. Add ide a Colt Commando lőszert. Na, ott is bujkál megint? Ez volt a kedvenc fegyóm ebben a game-ben, ez a Colt. Nézd a mozgást, te ostoba paraszt! Jackhammer shot, ez melyik? A lefűrészelt csövű vagy ez? Mi a fasz? Ja, automata. Azt szerintem a Max Payne 2-ben van amúgy. Három. Max Payne 2-ben jobbak a fegyverek, jobban szeretem. Én már a kurva anyád vagy, neked nem elég azt baszd meg, hogyha 500-szor pofán lőlek, a kurva Isten baszna meg.
fire at the Punchinello Manor in Westchester. The manor is the home of Angelo Punchinello, the alleged head of the Punchinello crime family. The police are now saying, contrary to their earlier statements, that Max Payne is still alive and at large. He continues his vendetta against the Mafia, of which this last act of arson is attributed to. I had no recollection of setting any fires, but I did remember the flames. Bazeg. Ilyen sokan nézik a Max Payne-t, ennek örülök. De mindjárt hajnal 1 és 75 néző, az királyám. Örülök, hogy ennyi embernek tetszik. Nem tudom, korábban mennyien voltunk. Nem nagyon figyeltem, hogy mennyi néző van. Úgy mentem neki ennek a napnak, hogy... Szarok rá, mondom, Max Payne. Gyerekkor mindenkinek, mi? Király. Majd a 2-t is végignyomjuk. Ki a faszom lő? Ja, hogy te ekkora király vagy. Na, hát akkor bazd meg, majd jó fejbe baszlak. Buzikám. Most nem jössz ki, mi? Bassz szíven anyád. Te is kurd szíven az öreg anyád. Te meg bassz szíven az apád. Az így mindenkinek megfelel ez a sorrend. Nem tudom, hogy korábban voltunk-e többen. Gondolom csak többen voltunk. Anyád, bepapostam. Hát, bullet time-olgattam amúgy. De a kettőben jobban, nekem jobban tetszik a bullet time. Szia Fluid, milyen helyzet, hogy vagy? Szia Feed me with it. Milyen helyzet, hogy vagyunk? Mi a fasz? Fiatalember, mit képvisel? Szarszagot? Kettőben jobb fegyverek vannak, jobb a movement, jobb fegyverek vannak, jobb a gunplay. Az jobban tetszik. Igen. Aha. Ja, hát ezt nem tudtam, vagy erre nem emlékszem már amúgy, őszintén megmondva, hogy... Hát igen, most megdöglök. Na, persze, közük nem volt hozzám, agyon lőttek, utána meg egy tárat mellé lőttek. Ja, ott jön a Shoti, erről beszéltél, ugye? Azt hittem már az meghal. Érdekes, hogy néha hova megy a golyó a gameben amúgy. Most nem akarok tökölni.
Come out wherever you are. You know, I really hate people who refuse to see the inevitable. Refuse to do the smart thing. No, I must do the right thing. Szobrápára, BB, te kis buzi. Kurd meg az öregenyém. A payphone started to ring. Szerintem van painkiller előtte. Nincs. Yeah. Max Payne? Whatever does it for you. This is Alfred Woden. I can give you the name of your enemy. Come to the Asgard building presently. We are expecting you. Bit closer to heaven. Woden was waiting for me on the steps of the old building. Mr. Payne, let's go inside. The others are anxious to begin. The others? Despite the general misconception, this building actually predates the City Hall by 2 years, thus being the oldest municipal building still in use here at the foot of the Brooklyn Bridge. No kidding. The old man played tour guide as he led me through a dark domed hall. The answers I was after loomed large ahead. Mr. Payne, I would like to introduce you to my colleagues in what we call the Inner Circle. You've been watching too much X-Files. You have seen the files on Project Valhalla. We can fill the gaps, provide you with the information missing from those files. We were all involved in the early stages of the project during the Gulf War. What's the catch? We would very much like to blow this thing wide open, but our hands are tied. Her name is Nicole Horn. She was the key figure in Project Valhalla. When the funding was discontinued, she simply refused to quit. She knew exactly what she had in her hands. Nicole Horn is the president of Acer Corporation. She has more than half the city in her pocket. This must be kept under wraps. If you try to go public with this, we will deny any knowledge. We need you to take her out. Afterwards, we can protect you. Make all the charges go away. That was the cue for the killer suits to kick in the doors and swarm inside. It was an impressive floor show, but I decided to leave early anyway. Fair deal. It was only a one-story fall. Lucky me. Geci jó az a zene. Lőj le, bazd meg az anyádat, tehát nem gondoltam volna, hogy itt lesz valami buzi. Szoblaapád. Na. Bullet time amúgy azért tetszik jobban a 2-ben, mert itt, hogyha megnyomod a shiftet, akkor nagyon sokszor van, hogy bullet time, megnyomod a shiftet miközben mozogsz, és akkor nem az, hogy kinyomja a bullet time-ot, hanem ugrik egyet. És a 2-ben ez jobban meg van csinálva. A szövegek retek nagyon. One of the monitors showed what was left of the inner circle. Cover me. I'm going in.
On screen, the so-called corpse of Alfred Woden stood up, miraculously waking from his dirt nap, looking smug among his dead pals. In the land of the blind, the one-eyed man is king. I didn't know how he'd pulled In it the off, land but it was of a the pretty slick way blind, to the get out of all one-eyed his man is promises. king. Mekkora? Most of what he had said fit too well to be a load of crap. Kesztyett szövegek vannak benne. Hát akkor gondolom ezt már végigjátsszuk. Innen már nem sok a vége. Nem figyelek, bazd meg. Szobd le apád. Mi a fasz? Lőd már le! Na. Úgyis elbambultam előbb. Na mi lesz, kisfiam? Szakadtam volna a lelő amúgy. Itt már nem sok van vége. Mármint itt már nem sok van a végéig, nem? Gyakorlatilag ez az épület, ennek az épületnek a tetején lesz vége a játéknak. Ugye? Ja, még nem. Ja, most még ezeket a üzéket ölöm. A végén lesznek ezek az öltönyös faszok. Max Payne 2-ben is van valami ilyesmi amúgy. Na, lőj le, fasz gyerek. Kemény ez a Jackhammer shot, amúgy tényleg. Ez a 2-ben is benne van. Azt hiszem. And what is your answer to those saying that he is actually providing a service long overdue to the city? This crusade nonsense has gone too far. He's out of control. It must stop. He will be stopped. That was Deputy Chief Jim Bravura from the New York City Police Department. Bravura, 2-ben is benne van. Nem, jó vibe-ja van ennek a zenének. Szobd le apád. Azt a faszt. A videotape lay on the desk. Ha, szép kazetta, mi van rajta? Amerikai Pitek 2? Circle into silence. The tape came with a curt extortion note on a piece of expensive paper. I remembered Candy Dawn taping her clients in action on the side, selling the tapes to the highest bidder. I was sure that kinky sex was nowhere near Alfred Woden's worst sin, but I had a feeling that when this was over, any collateral would come in handy. Woden had left me a present. Nothing seems to stop Acer Corporation's phenomenal victory march. Incredibly, the stocks are still rocketing. Worried experts already see a danger in the company's success. Some have gone as far as to say that Acer Corporation is about to become an even bigger monopoly than Microsoft ever was.
Woden had taken care of my mission preps with military precision. The critical areas in the Acer Corporation headquarters blueprints were circled in red. The president's office was at the top of the building, right below her penthouse suite. The elevators were controlled by a security computer, part of the mainframe located underground below the building. The high-rise was sealed as tight as a sci-fi fortress. Ugye a bullet drop bugos kurva sok helyen. Bullet time-na. Ha a fal mellett tolod be, akkor beakad, azt nem mozog. Jó éjszakát! Azért emlékszek egy-két dologra. Persze Jackhammer az nem shotgun ammo kell, ugye? Az pillecukorral van megtömve. Kurva anyátokat. The best movie ending ever? Gotta be Butch Cassidy and the Sundance Kid. A hero's end, going out with guns blazing. Guns blazing. Bit closer to heaven. I had dreamed of revenge. Those dreams were always nightmares, of coming close and then failing. Now I was close. I had a name to guide me, Nicole Horn. I had nothing to lose. The inner circle had quite a track record. Na, lőj le, fasz gyerek! Kurva anyádat, tényleg. The inner circle had quite a track record. Project Valhalla had not been the only thing the inner circle had been involved in. There were rows of cabinets full of files. The Serpentine Secret Society went back a long way, always pulling strings from the shadows. I couldn't say I was sorry. Woden's move in some Byzantine power game had cut the circle's membership roster to 1. The old man wanted me on cleanup duty. It was my mess too. Mi a fasz? A dual Uzi van, most elindulok.
Jó van, kurva anyátokat. Tényleg bazzák, hát már azt hittem, hogy meghaltak, ezt elengedtem. Már ott sincs, bazd meg. Ott sincs lőszer. Ó, kaptam is. Ó, ez is. Nagyon szép, nagyon szép. Kurva jó ez a Colt ebben a game-ben. Nagyon tetszik. Jó hangja van. Fasz. De befostam. Ja, hogy ezek itt jönnek le. Érdekes mozdulat. Ó, Jackhammer ammo. Végre, bazd meg. Let the fun begin. C. Storm Spirit. CIA, FBI, you've seen one, you've seen them all. Sure, good for a practice run. But this, working for her, oh, this is the real thing. The money's astronomical. And best of all, you get to kill any scumbag who gets in your way. License to kill. Terminate. Kurva anyátokat. Ízléstelen parasztok. Take him down. Shoot to kill. Shoot to kill. Let's finish this.
Jaj, neked ilyen infinite ammós Lajosod van, értem. Te csak úgy lősz, neked nem kell tölteni, faszal. Yeah. Mine wasn't the most original approach to the problem. It wasn't as if it hadn't all been done before. An eye for an eye, the first principle of revenge. Old as dirt, still going strong. The cardinal rule in going after someone with an intention to kill was not to make it personal, which it almost always ended up being anyway. It did with me. I took my time, cruising around the city in the snow. There was no hurry. I knew what I had to do now. I took my time, thinking about it, building up the rage. When I was ready, I parked the stolen wheels at the front entrance of the Acer Corporation headquarters. Got out, got in, got cracking. I had a bullet with Nicole Horn's name on it. I had 10,000 bullets with the Hag's name on them. She had ultra-high-tech security systems, enough mercenaries and weaponry to start World War III. There was no fear. New York disappeared behind a veil of snow. I had crossed the threshold. This was her domain, sleek and sexy and soulless, all glass and steel. A place of color-coded security key cards, itt mész be, és akkor a felhőkarcoló tetején lesz a vége. Azt hiszem. Ja, ez az. Ja. Hány órája megy a stream? 5? Colder than a walk-in fridge. Cold as a gun. Hát régen nem hiszem, hogy gyerekként 5 óra alatt kijátszottam volna. Szia lóboly! Jelzett, hogy meg? Ja, nem volt kedvem se élni, se semmihez, úgyhogy tökéletes időzítés volt arra, hogy nézd meg, most meg nem találnak el. Ja, hogy ezek nem halnak egybe. Nagyon nagy királyok vagytok. Mi a fasz van? Duke Nukem, az jó. Let's choose some ass, ahogy mondja. Na jó, itt aztán menteni kell. Fejükön nincs semmi, de full kevlárban nyomják az öregek. Az igen. Hát ezt nem vágtam. Szia Varri, mi újság, hogy ezt nem tudtam, hogy hátrafele megyek, akkor történt valami, hogy nincs kell? Nem, hát ez már elég régóta így van. Csak most extrán szar volt ez a mai nap. Nem nagyon volt kedvem semmihez.
itt ültem a gép előtt, mondom, benyomjam a streamet. Ne, de hát mondom, kurva sokan vannak, akik biztos szomorúak lennének, hogyha nem lenne a stream, úgyhogy akkor úgy döntöttem, hogy úgyis beígértem, hogy már pár hónappal ezelőtt, hogy lesz Max Payne végigjátszás, ugye Max Payne 1, 2, 3, aztán ha tényleg nagyon-nagyon nem éreztem jól magam, aztán mondom, akkor benyomom a streamet, azt akkor mondom, végigjátszuk az egyet. Így egy húzamban. Le is mutoltam magam teljesen. Mondom, akkor végigjátszuk, azt akkor fel lehet rakni YouTube-ra, hogy meglegyen örökre. Úgyhogy ez nem volt rossz, legalább történt valami a mai nap. Ha már azon kívül semmi. Vagy legalább Max Payne van. Bazd, most már lő. What the hell? Ez miért sebzett, bazd meg? Kurva anyád! Hülye faszok. Ez a játék óriási, az biztos. Ez ilyen évente egyszer kötelező kijátszani, zseni. Szakadsz? Aha. B lehúgyozott. Hát ez van, nem lehet mindig nyerni. Szar érzés, de ennyi. Nem tudsz mit csinálni. Nem lehet mindig nyerni. Jól jött volna az a plusz pénz, amit lehetett nyerni. Mi így kevesebbet nyertünk. Ahogy a május elején megyünk... május 5-én lesz Pesten COD 2 LAN, az Infinity Esports bárban. Aztán ugye ki kell fizetni a LAN-ra nevezési díjat, szállást, lefoglalni időben, stb. Félrerakni rá. Úgyhogy az a kis zseppénz jól jött volna a LAN-ra. Hát így meg szopás, meg... így nem is durrant be akkor a hype rá, mint ahogy szokott, szóval... Igazából... Szopás ilyenkor. Anyád, de befostam. Kurva öreg apád. Na! Szarütembe ugrok. Ó, van meg. Hát nem hiszem, hogy nagyon lesz már máskor ilyen, mert nagyon haladoklik a játék, talán úgy csó volt, de nem biztos, majd meglátjuk. Nagyon azt érzem most, hogy benne van, hogy ez az utcsó COD 2 LAN lesz. Mindig benne van, de most kifejezetten ezt érzem. Kb. 4 olyan csapat van a játékban, vagy 5, aki tényleg így szűk baráti körrel játszik együtt már évek óta. A többi mind ilyen mix, hogy menjünk le arra, az csá. Régen pedig tök sok fix felállás volt, most meg így... már nincs ez. Kezd meghalni a game. Nagyon csúnyán. Meg őszintén megmondva, a community túlnyomó többsége egy kretén, tehát tényleg. Miért lenne ideje? Mona, looking good. Max, we gotta stop meeting like this. It will be a cold day in hell before I let a narc cop stop me. Miss Sachs, do your job. Relax, Max. You're a nice guy. I don't kill nice guys.
You're not bad yourself. It was different when Horn wanted Punchinello dead. To cut her ties to the Mafia, he deserved to die. The same goes with her. She's the bad guy here. Her sister was whispering to her in my favor. I knew the appetites of ghosts intimately. They hungered for revenge. No! A gunshot boomed and she fell down in slow motion. She was a nice girl, not really a stone-cold killer. And now she was stone-cold dead. Like religious fanatics or loyal samurai, Horn's private army was coming at me. Send me back up. Hát figyelj, június 6-án, vagy június 2-án jön a Diablo 4, meg majd nyáron jön a C2. Én a streamelésből élek, úgyhogy biztos, hogy ezekkel fogok foglalkozni. Aztán majd meglátjuk, hogy még mennyi van a kodban. Ez nem rajtam fog múlni. When the elevator came back down, Mona was gone. Nem szoktam elratozni, mert nekem FPS-ben nincs igényem arra, hogy gurulós kamerával, gurulós kiskocsikat küldjek be. És 3 percen keresztül kempeljek a kezdőn, nekem erre nincs igényem. Szia! Reflek, mi újság, hogy vagy? Ja, unatkoztam ma, aztán mondom, menjen a Max Payne. Mondjuk az túlzás, hogy unatkoztam. Inkább... egy fos volt az egész. Jaj, hülye fasz vagyok. Olyan feelingem van, mint a halálcsillag lenne. Az erő velem van. Nem, ez a R6-ban beküldem a rázós, gurulós kiskocsit, és akkor megráz, és akkor mínusz 10 HP nekem így. Ja, erre nincs igényem FPS-ben, meg hogy ezért kamerás kiskocsikat beküldünk, meg a faszom, és akkor bemárkolgatod, és akkor 4 perces egy kör, és akkor 2 perc arról szól. És akkor 6 perc arról, vagy 2 perc arról szól, hogy campelsz, meg lövöd a spotokat, a falakat, nem ezért szoktam, nem ezért játszok FPS játékkal. Ezeket nem élem. Igen. Mitől lett 0 HP-m hirtelen? A grenade launcherből én is kaptam a damage-et, az meg. Aha, kemény. Na. Nekem szimplán nem tetszik. Meghal a játékot, kettőt ilyenek, belekezd valami másból, és feloszlik, úgymond. Hát feloszlani nem fog. Ez igazából... Igazából úgy működik, hogy... Szerintem a csének már évek óta így kéne, hogy kinézzen. Már nagyon elfáradt ez a csé. Nekem. I had elevator access to the mainframe. From there, I'd be able to override the security locks to get to her office. Ó, bazd meg, hogy mindig elfelejtek menteni, már faszom ki van ezzel. Mi a fasz? Nekem nagyon tetszik a C2.
Csak ugye sokan panaszkodnak az FPS miatt. I had elevator access to the mainframe. Nekem From there, nem I'd be able tetszik to a... override the security locks and get to her office. Nekem nem tetszik... Ja, láttam. Nekem Csében most, jelen pillanatban, és hát évek óta nem tetszik az, ahogy az új mapokat megcsinálták. A új Nuke, az új Train, új Inferno, ilyen gagyinak néznek ki, nem illik a Csé világához. A régi az már valami volt. Régi Mirage, régi Inf, stb. Azok jól néztek ki. Most nem néz ki jól. Az új Office persze. I had elevator access to the mainframe. From there, I'd be able to override the security locks and get to her office. Nekem nem tetszik ez a C2. Ez nem kurva fasza. Nekem nem, hát én is így vagyok vele, hogy nekem is hiányoznak a régi mapok, ahogy kinéztek. A régi Nuke, régi Inferno, régi Train, ahogy kijött a game. Régi Cobblestone, a régi Cobblestone-t nagyon-nagyon sajnálom, hogy így elkótyavetyélték. Szerintem messze az egyik legjobb map volt a régi Cobblestone. Az új mapok nem rosszak, de az új Nuke, új Train, ezek szarok. Fosok. Csak nem jók. Nem néz ki jól. Mi van? Ja, hogy ez egy ilyen Dodge szimulátor itt. Értem. Megjött helikopteres Lajos. The unmarked chopper was Horn's pet guardian, inhuman and flawless. It was stalking me. A régi D2 is sokkal jobb volt. A régi... Chopper was Horn's pet guardian, inhuman and flawless. It was stalking me. A régi Mirage pedig nagyon jó volt szerintem. Chopper was Horn's pet guardian. Inhuman and flawless. Az új mapok közül az Ancient, az tetszik, meg a Vertigo, azok illenek a Csének a világához, de a Nuke, meg a Train gecire nem szerintem. Chopper was Horn's pet guardian, inhuman and flawless. It was stalking me. Szerintem a Mirage nagyon jó van. Én szeretem. Kell a mid control, lehet bunyózni végig, kint midden, geci jó van. Aki mid, az nyeri a mapot. Full balanced map, competitionre legjobb.
Előtte is tele volt csalókkal, úgyhogy ez nem amiatt volt. De meg kellett lenni bizonyos szintűnek ahhoz, hogy tudjál menni matchmakingezni, nem? Mi a faszomat kell csinálni, meg gecire elfelejtettem. All Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up. A fasz. Nem akarsz meghalni, öcsi? Öcsi pók. Lil Bro Spider. Ó, menj már anyádba, bazzak, lees, akkor nincs is painkillerem. Szob le, apád. Persze. Persze, hogy a másik oldalra jössz. Boss. All Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up. Oh, de finom. Szerintem a Chase sokkal jobb game, mint a Valorant. A Valorant az arra jó, hogy ugass a 10 éves hülye gyerekeknek is röhög rajtuk. Chase-ni szeretek. Valorantozni nem mindig. Valorantban az a baj, hogyha olyan társakat kapsz, akkor harmadik körbe elkönyvelik, hogy veszítettél, lemútolnak és meg se szólalnak. És ez 10-ből 5 game ilyen randomokkal. Csébe még inkább ugatnak végig, ott legalább lehet röhögni a randomokon. Seen from this height, the night seemed to stretch on to eternity. A hint of desperation had crept into the snowstorm, as if it was trying to get it all out before the end. Persze, te slow-mo-ba ellősz, kurva anyád. Na, lőj le, faszfej. Kurva édesanyádat szob le. Ja, te is ellősz. Szomorodj meg anyáddal együtt. Aj, bazd meg, kurva anyádat!
Alig van már kol. Hát, Jay-vel az a baj, van ez a Face It Pro League, és minden 10 éves elhitte, hogy ő Face It Pro League-be bekerül majd egy nagyon jó csapatba. És ezért minden 10 éves hülye gyerek elhitte magáról, hogy in-game leader. És ő megmondhatja neked 12 évesen azért, mert egy 12 éves malmői kisfiú Svédországból, azt hitte magáról, hogy ő Getline. Ezért ő megmondhatja neked, hogy mit csinál. Face It-en level 10 gémek a legborzasztóbbak. Amikor mi feljutottunk level 10-re, Hacking through Horn's computer unearthed files of criminal plans, strategies for world domination, spy helicopter reports, illegal wiretap melyet kellett veszekedni svéd meg dán kisfiúk, hogy kussoljanak be, azt csinálják azt, amit mondasz, mert hülyeség, amit mondanak. Csak annyira elhitték magukról, hogy az brutál volt. De ott szakadtam a legnagyobbakat, Face It level 10. Nagyon szarok voltak. Borzalmasan szarok. Valkyr had been meant to be a white-winged maiden that would lift you to a warrior's heaven, but it turned out to be a one-way demon ride to hell. The devil was in the drug. I knew. Valorantban azt nem tudom elfogadni, hogy nincs fix spray pattern, nem tudod megfogni fixen a sprayet, random a spray. Egy skill-based, kompetitív játékban ilyen nem szabad, hogy megtörténjen. Ez nagyon nagy butaság. No begging, no bribes. She knew better. Honor among killers. We who were about to die. Both of us knew how this would end, in pain and suffering. User joined your All channel. this because your wife stuck her nose into things that were none of her business. Szakadunk. Semmi, The cops were coming to take me away. The Fú, sirens egy were like a sétálgetsz, bad vannak a conscience I couldn't shake. It's ridiculous you've made it this far. You won't be alive when they get here. Hogy 6 gameből megnyert vagy 4-et. Ja. Fut a bakancsos kurva. De még hol jársz már Max Payne? Vége. Egész jó kezdés, hogy itt kim vagyok előttük, nem? Az egész Ez fair. egy jó kezdés. Ez nem rossz. És nem hallak meg semmibe. Most meg nem találnak el. Ja, hogy ez golyóálló üveg, jó. Mindenféleképp jobban kell beszaladni akkor. És akkor meg jön a kukorica. Jó bírja előszert a fiú. Menjen már a kurva anyjába, tigris bukfenc Jancsi, mi a fasz csinál ez a vad barom? És olyankor nem tudod lőni, vagy mi a fasz? Nem értem, hogy a bullet time miért kapcsolódik ki be. User joined your channel. Azt a kurva. Olyan király. Az a geci jók voltunk. Hát igen. Erre a vodra fogok elaludni. Melyikre? Most, amit játszottunk vagy ötöt. Hát ezt meg kell nézned, hogy miket aprítottam amúgy. Max Payne, this is futile. A waste of time. The deaths of your wife. Helikopteres Lajos megint? Inevitable. It is done. You cannot bring them back. Nothing Várjál. you do will make it any better. Hogy értem azt, hogy nem fix a spray pattern Valorantba? Úgy, hogy az első 3 golyót pontos, utána ha elkezded el ereszteni a sprayt, akkor random a sprayed. Ez a Valorant. Tehát van minden fegyverrel, random a sprayed, nincs fix pattern, nincs fix olyan, mint csébe, hogy elindul az alkád, és akkor így megy, és akkor tudod, hogy megy, hogy kell leszorítani.
Valorantban random a spray 3 golyó után. És egyre jobban széthord és egyre randomabb. Már nézheted, Gergő, vodokat. Itt vagy? Mi a fasz? User in your channel timed out. Viszlát? User entered your channel. Közé tettem a vadot, úgyhogy most már nézheted. Ez a Chimera annyira jó sniper support, azok a borzalom. És mi a faszom van? Nem föl kell nyitni a rácsot, de valahogy. Hát már rányomtam párszor. Max Payne, you are fighting a losing battle. You cannot survive this. You will die. Stop fighting. Megint megjöttek olyan bazd meg. Mi a fasz? You will die. Stop fighting. Jaj, Accept your fate. You will die. elég jó helyen mentek, ugye? Jó helyen mentettem el a gémet, ugye? Fighting. You will die. You will die. És ami lépni. You will die. Stop. You will die. Stop fighting. You will die. Stop fighting. Make it easy. You will die. Tehát azt mondják, előre kell kezdeni az egész sztori. Miért? Valaki el tudja mondani, hogy miért csinálja ezt, hogy folyamatosan kinyomja a bullet time-ot? Anyátokat. Jó, meg kéne baszni. Most szívelj egyet. This is futile. A waste of time. The deaths of your wife and daughter were necessary. Inevitable. It is done. Inevitable. You cannot bring them back. Nothing you do will make Egyet helikopteres Lajos. Mi van? This is futile. A waste of time. The deaths of your wife Nem is and értem daughter ezt. were necessary. Inevitable. It is done. You cannot bring them back. Nothing you do will make it any better. Anyád az Ez nem inevitable. tudod átlépni rajta. Mi fasz. Át tudott akkor is, csak más szögbe volt. János, mit csinál? Nalozok. Ó, Gece, jó estét. Minden szabad újra szél. Hello. Csára. Hello. Elég most lők. Kossolj be! Kell, hogy látom. Apád, baszom. Tréfej már pluszlapod.
kurva anyját, bazd meg! Nincs painkillerem. És miért nem húzza le? Kérdezhetek? Nem. Miért? Mert nem. Miért nem húzza most le? Haltál. Nagyon sírulja a faszidnak. Egész jó, nem? Vagy nem kiléptél. Úgy néz ki, csak várni kellett nem is ezt a szart lenyomni. Már nem emlékeztem. Jönnek Józsiék, a liftből. Pedig már be akartam ugatni, hogy lelő egy volt. Megint elfelejtettem, hogy itt jönnek ezek a hülye gyerekek. A kurva életbe, bazd meg, ezt nem vagyok hajlandó elhinni. Az egész jó komoly két ügynök fejt a liftkel. BB Tomi meg Anthony Zoli. Jól mentem, jó motozást állom. Takarodj innen. Jézusom, what kind of beszéd is this? Max Payne, you are fighting a losing battle. You cannot survive this. You will die. Stop fighting. Make it easy for yourself. Accept your fate. You will die here. Nem olyan egyszerű, nem emlékszek csomó dologra. Mi a fasz? Jó bírják ezek az ügynökök azért. Jó, én. Köszi. Le kell ugrani Cukaharába. Nem játszik jól az a helikopteres. Max Payne, face it. You are up against an unbeatable force. You have De already befostam. lost. You have lost. Only death will set you free from your pain. Ez mit ugat ez a büdös kurva? Az igénytelen harisnyás buzi. Oszt. Ez hogy lőttem? Sose fogy ki az ammója. De, csak kifogyott a buzijának. Szép üzében a Matrix volt. Nagyon John Wick-esedik százan és neki nem találja el. Azt a kurva.
szék közévetődés világbajnokság első helyzete. Nem akarok vetődni ezt. Azt a kurva. Szakadsz vagy XD? Üzézgetem. És akkor... Professor Coincidence vagy GM a Papers, Please? Szerintem ez egy Papers, Please. Nem tudsz menteni? Folyamat mentek F5-tel, Quick Save. Csak nem látod, hogy kiírja a Game Save-et, mert jobb alul van a kamera. Mindig szévelek. Lőlek, buzi. Ja. Ő hirtelen megjelenik ugye mindig. Ütös faszféreg anyádat, te buzi. Azt a kurva, csodas. Mi a faszom van? Menekül a bakancsos kurva. Hátba lövött, kétszer szaladt tovább, leszárja. Attempting to land now. It's gonna be tricky. A legvégén. Aha. Gyorsan be megszökik. She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that man. Egész jó, hogy egész jól végződött ez a cutscene. Na jó van, menj el a kurva anyádba, te büdös kurva geci. Meghaltál, de ha jól láttam, nem akarok spoilerezni. Köszi. Roger that. Attempting to land now. It's gonna be tricky. Se sántó semmi, nem tud milyen Nem hal két fejlővéstől. Három párgolyó. Molotov koktélt dobhatod is az ajtóba, liftbe. Molotov cocktail.
We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Az jó, milyen váltás van hozzá. Szobla az anyádat, azt a kurva. Szósz van is közepesen csípus. Menj benne, bassz meg! Ez jó ízű. Ezt megenném. Nagyon kellemes ízvilág, hagyjadom onnan át. Nagyon jó. She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Hogy jönnek Józsiék. Mi a fasz történt? Lift off in 1 minute. Keci. Lift off in 45 seconds. Mi van? Azon nem tudsz átnézni szerintem. Miért ne tudnék? Biztos, hogy át kell, hogy tudjak lőni rajta. 30 seconds to lift off. Seconds to lift off. Ezt nem értem. Okay, ready to lift off in 5, 4, 3, 2, 1. Jogos. Lift off in 45 seconds. Mi van? Seconds to lift off. Seconds to lift off. Azon is kell csinálni valamit? Okay, ready to lift off in 5, 4, 3, Ez egy 2001-es játék. Tudom. Nem hiszem, hogy túlélte. They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger. And then it was all over. The storm seemed to lose its frenzy. The ragged clouds gave way to the stars above. Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. We've got the building surrounded. Throw down your weapons and lie down with your hands behind your head. A bit closer to heaven.
cops' voices were distant and muted. Freeze! NYPD! Hold it right there! My ghosts released me from their haunting. Down below, New York City glittered like diamonds on black velvet. You gave us one hell of a ride. Take him down to Central Booking. You heard the man. Woden was there in the crowd, standing by the sidelines. It wouldn't be over till the man with the patch would say so. He'd say the right words. I knew he would. He'd better. Woden grinned smugly. It was the grin of a winner. That made two of us. Hát ez egy jó kis játék, még mindig. Fasza volt. Alig várom, majd nyomjam a 2-t. Story and Screenplay, Sam Lake. Sam Lake, igen. Ja, nagyon nehezek. Tehát az a vicc ebben a játékban, hogy a legkönnyebb nehézségi szint is nehéz a többihez képest, ugye? Meg főleg. Szóval ez a játék alapból nem volt könnyű. Hát emlékszem, szerintem régen, amikor gyerek voltam, volt pár hét, mire ezt végigjátszottam. Kivittem az elejétől kezdve. New York Mini, Dead on Arrival. Ja, és ez a Dead on Arrival, ugye... Ja, step up and meet the next challenge. Beat this mode to advance to Dead on Arrival. This pressure is on as you only have a limited time to clear each level. Ja, ez a New York Minute. Ez időhöz függ. Időhöz van kötve, ahogy megcsinálod. Ja, hát fasza. Igen. Ezt nem tudtam. Nagy game volt. Na. Örülök, hogy sikerült végigjátszani, úgyhogy szerintem én el is távolítom magam innen. Úgyhogy jó éjszakát mindenkinek, remélem tetszett mindenkinek. Végignyomtuk, egy esseggel végig, de még olyan szinten beszippantott a játék, hogy még cigizni sem mentem el. Tehát ezt leültem és ezt így végignyomtam. Még WC-n se voltam. Ja. Kemény. Na hát valószínűleg majd a Max Payne 2-t is így fogok végignyomni, egy seggel végigülve. Aztán egy 6 óra. Kurva sok jó klip született, úgyhogy örülök neki. De tényleg elköszönök, mert fáradt vagyok. És terveztem már eddig maradni, de örülök, hogy ez így alakult. Remélem mindenkinek tetszett, mert sokan írtátok, hogy jó kis nosztalgia volt. The winter night stretched on before me endless. Ha erre nyomsz, akkor nem lép ki. I couldn't stop, I had to push on. But I was too tired to go on. Most játszottam végig, miről beszél ez az ostoba parasztjáték. Ja, persze, holnap New York Minute. Majd meglátjuk, hogy mikor lesz elővéve a 2. Úgyhogy jó ét, jó pihenést, aztán majd rá délután. Hello mindenki, sziasztok! Föl is rakom YouTube-ra ezt. Na csá!